Mehet. Szevasztok, Godav vagyok, és ez itt az Értelmetlen Péntek első adása. Velem van Kepi Sziasztok! és Szavi. Miért régen mondasz másodiknak, de most tényleg? Tehát na. Mindegy. Mondd őt először. Nem, de hogy csak hülyeskedek. Na. De most már nem kezdjük újra, mehet. Mert hogy megy. Jó. Szóval Azért is. néznem kéne, milyen adások mennek, vagy miről van szó az adásban. És Inkább. mondjuk el kéne mondanunk magunkról a dolgokat, nem? Hát igen, de nekem vissza Jó. kéne néznem rá, mert közben játszok. Kedves, hogy én meg nem játszhatok, már belehallatszódna. Amúgy rohadtul levehetném a játék hangerejét, de nem érdekel, nincs kedvem játszani. Szuper. Jó, Szóval, először is tisztázzuk, hogy ki kicsoda. ezt Szerintem az egy akartam. tökéletes kezdés lenne. Persze, jó. Tisztázzuk, én vagyok én, te vagy te, ki a hülye, én vagy te. Ha most rohadtul be fog hallatszódni a LOL, mert véletlenül indítottam, azt nagyon sajnálom. Tehát félrenyomtam és a LOL-t indítottam el, de ugye annak nincsen zenéje az elején. Jó? Nincs. Annál az elején, ahol én voltam, ott nincs. Oké. Szóval maradjunk annyiban, hogy akkor kezdem én a saját magam bemutatásával, hogy nekem van már csatornám. Kinek nincs? Jó, csak nekem Nekünk működő is, állapotban is honnan jön a van. víz? Meg tévébe is van csatornánk. Nem is egy. Jó, akkor van Jó, saját ezt- YouTube csatornám. Ezt a point, ezt így... salty. Szóval igen, van saját YouTube csatornám, és egyszerűen ezért is hívom magam Godavnak, mert És ott is ellopjuk Godav azt a vagyok. 10 feliratkozód. 12. De abban mennyi néz is. Ö, 575. Ja, jó. A matek a lényeg, tehát 10 per 575, jó. Hát miért? Tényleg Rendben van van. olyan videó, ahol annyi van. Jó, hát nekem is van olyan, ahol... De egy kevés csomó. száz. Érted? És ez a... Jó. Clickbait, Vannak 12 clickbait, és... clickbait. Igen, valószínűleg amúgy. Hát figyelj, mondjuk a csatornád alapján, ami egy kicsit se clickbaites Hogyan szerez háttérképpel kis cicákat rendelkezik. ingyen? Pokémon Go. Nem, de nem, a csatornáját láttad már? Nem. Konkrétan, Le is. tehát konkrétan nézd meg. Godav, vagy nem tudom, tehát valahogy nézd meg. Majd és, Godav és, a átlesünk. szuper háttér, ember. és a hátterét nézd meg, tehát hogy szerintem arra nem csoda, hogyha sokan rákattintanak. Hé. Az De Minecraft. milyen videóid vannak? Tehát, hogy ez alapból kezdjük. Ö, 90%-ban Minecraft van rajta. Minecraft videói. Tehát, hogy tudni kell, azért nyitottam ki ilyen tech podcastet, mert szeretünk Minecraftozni, ugye? Igen. Te Teljesen. engem hagyja Minecraft-ot. Amúgy régen. Nem, Na én viszont, tényleg hogyha nagyon... nem probléma, akkor átveszem a szót, De probléma. mert ugye én lettem másodjára bemutatva. Úgy viselkedsz, mintha te ebben a műsorban benne lennél. Na, Benne is vagyok, az a probléma, hogy én állítottam össze, hogy jó lesz a hangod, vagy sem. az a probléma, mindegy. hogy én veszek. És az Igen, én igen. ötletem volt. Az egész. Még nem Én meg a műsorvezető vagyok, vagyis mindenki csöndben marad. Jó, rendben. De nincs műsor, ha én nem veszem. És nincsen jó hang, ha nem segített az a szó. Bár igazából lóp azt nem segített, tehát most ez az okni nem sokat segít. De legalább zokniból beszélsz, örülj neki. Hány ember tudja magáról elmondani, hogy egy zokniból Tényleg, beszél? mivel a k***ot úgyis kisípolom, majd azért meg magatokat. Oké. Köszönjük, szerintem folytathatjuk. Szóval egy picit átveszem a szót, hogyha nem probléma. Nyugodtan, Ugye- természetesen. Ugye a nevem Zozo Hun, vagy nevezhettek Capita Trabantnak is, az is egy jó elnevezés. Capi Tetrabant, stb. Igen, mandarinos, nem multifruit, semmi ilyesmi. Tehát, hogy mandarinos Capi, maradjunk ennyiben, és Miért nem almás? hát figyelj, az almás az már így lejárt, meg ilyesmi, és maradtam mandarinnál. De a multivitamint én jobban szeretem. Hát sajnálom. Nem hiába miattad. Menjünk nem panaszkodni a Rossz- Coca-Cola nem, cégnél. rossz capit hívtunk meg. Basszus. Rossz Én Capit hívtatok multivitaminust meg. akartam. Oké, köszönöm. Szóval ja. Én pedig nem igazán foglalkozom külön
videótermeléssel, viszont szoktam vágni, de az Figyelj, sose nekem kerül is fel van csatornám, YouTube-ra. és még sincs rajta sok videó, tehát ezzel együtt vagyunk. Én nyertem. Igen, mondjuk Hát neked igen, van a de legtöbb figyelj, videód. tehát, hogy egytől -1-ig egy ilyen listán, a mi videóink 0, a ti videó, vagy te videód az -1. Nagyon nem, de Nem, az enyém, az van amúgy -2 amúgy is. 5 vagy 6 videó. wow, Nekem meg 80. nekem is ilyen hat, és így... Jó, de nekem azok nem is olyan rosszak, csak nem jók. Meg amúgy van a másik csatorna, az meg az meg... Tehát ott meg van 2-3 kb. De azok tényleg jók. Jó, de ne a csatornáinkról beszéljünk. Na most miért az is benne van És abban, úgyis hogy kik YouTube-ra vagyunk. készítjük a videókat, akkor ne a csatornáról Készítsük. beszéljünk. Orrodat is tisztítsa. Tisztítsa rendes. Inkább maradjunk annyiban, hogy te Kepi vagy. Oké? Oké? Ja, én Kepi vagyok. Hát Én meg itt az Szabi idő, vagyok, tessék, ott van Szabi. Anonimal korista. Szabi Nem vagyok, tudom, mit anonim mondani. Nekem is van alkoholista. csatornám. Meg mindenféle. Így képzeljétek el ezt a beköszönést, hogy sziasztok, Kepi vagyok, friss, drogos, szeretek mindent Már tagolni. 3 napja tiszta vagyok. De csak napja nem 3. iszom. 3 napja nem iszom, inkább drogozom, olcsóbb. Egyáltalán nem olcsó. Tudom? De, de mindegy. Dün, honnan tudhatja? Elindulna valami, ez a Illuminatis Music, Na jó, miről beszéljünk legelőször? ugye, nem tudom, nézzük meg a listát, hogy Hát én nézem éppen, nem baj. Én vagyok az egyetlen, akit néz. Nem, én is nézem. Látom, Mi lenne, hogy hogyha- teszitek a kurzorotokat. mi lenne, hogyha elkezdenénk beszélni, ha... De elkezdhetünk beszélni, igen. Tehát nem Jó, tudom, akkor nem. kezdjük el beszélni a Pokémon Go-ról szerintem. Oké. Hisz- Na várjatok, hisz- Pokémon Go-val van egy nagyon jó történetem, pont tegnap történt meg. Ezt most így Oké, nem hallatlan. elmesélem. Jó, Haverom, tehát mind a ketten ismeritek, minden Persze, persze. kistáska jó lesz, tehát hogy aki ez a szoba elvégre. Tehát fölhív, hogy... Köszönjük a szavát, dün. Nem, tehát... Csing-csing, na. Tehát... Kincsing nekik Moni. Tehát az felhívott, hogy elmennék vele MediaMarktba, mert venne izét Xbox-ra Pokémon írható Go-t. CD-t, nem, Xbox-ra írható CD-t. Tehát Mi nem varezalunk á. mi nem, csak ő. Meg Krisz. Meg te. Mi? Meg én. Na jó, én nem. Én nem. Szóval mindenki, nem Tehát mindegy. nem, tehát, hogy, és amúgy ebben most az a lényeg, hogy, vagy nem, tehát, hogy ebben még vicces, hogy mondja, hogy de most, hogyha sikerül elsőre kiírnom egy CD-t és jó is lesz, akkor hát orálisan kielégítjük, mindegy. Tehát, és akkor így az első CD az ment, de a utána lévő 3 az meg már nem. Tehát pont csak az első CD ment neki. Aha. De nem ez a fontos, tehát mondom, jó, akkor menjünk Pokémon Go-zni is közben, jó? Megyek feléjük, látok egy Pokémont így, mi az, el akarom kapni, és konkrétan Eunuk lett a csávom, tehát nincsenek már golyói. Elfogytak a Pokéballjaim. Így pont amikor mentünk volna először Aha. Pokémon Go-zni, először kimentem volna a házból, és elfogytak a golyóim, tehát Szóval neked elfogytak a golyóid. igen, Maradjunk annál egy Pokéball, jó? igen, de Az- direkt. Hát milyen Eunuk lett a csávó, nincsenek golyói. Hát igen. Értem. Tehát ez Jó, nagyon jó lett, így mennék. Jó, nincs. Viszont aki nem tudná, nem tudom, biztos van ilyen ember, csak hát biztos nem interneten, meg semmi ilyesmi, de biztos van olyan ember, aki nem ismeri a Pokémon Go-t, gyorsan meséljük el szerintem. Az konkrétan arról szól, hogy telefonra van egy applikáció, ami azt segíti elő, hogy van egy alkalmazás ugye, hogy Pokémonokat tudunk befogni. Az segíti elő, tehát... ez Hát olyan, figyelj. mintha való életben is léteznének és elkapnád. Tehát így Léteznek, te nem segíti látod elő. őket, és így, valami iszonyat nagy probléma lenne velem, hogy így kettőt látok mindenből, meg ilyesmi. Mondom, hogy le kéne állnod. Tehát, na, mindegy. Jó. Szóval igen, Szóval a Pokémon Go Pokémonokat az... kell elkapdosni. Még van, aki azt se tudja, mi ez a Pokémon, szerintem. Igen. Jó, hát ez kis lényecskéket kell elkapdosni, ez teljesen érthető szerintem, és az a legjobb benne, hogy kimozítja az embereket.
Bár van, aki Igen. ezt rossz irányba viszi, hogy kiugrik a teherautó elé, de egy-egy De azok Pokémonért, mondjuk nem, de tehát hogy azt De felsőfokozás amúgy, közben is meg tudod csinálni, nem csak Pokémonozás közben. amúgy igen. nagyon fel van hype hogy jaj, ilyen-olyan balesetek vannak. Közben egyébként, amikor meg Facebookozik a srác, ugyanúgy elé megy a basszus Ezt az mondom. autó elé. Igen. És pont azt akarom mondani én is, hogy érted, van két, nem tudom hány milliárd felhasználója, és Több. van egy pár olyan ember, aki ezt megteszi, szóval olyan, mint hogyha 1 milliárdból egyetlen egy lenne. Igen. Ami lehet, hogy most nagyon, hogy is Jó, de mondjam, mondjuk, ha a rosszul csávó- mondtam, meg hogy túloztam, de hát így van nagyjából. De mondjuk ha a csávó az eleve figyelmetlen, vagy nem tudom, és úgy megy be a vonat elé, és csak közben észreveszik, hogy be volt kapcsolva véletlen Pokémon Go, abba és egyből arra fogják, hogy a Pokémon Go miatt Igen, ment igen, be. igen, szóval mindenre rá lehet aggatni, hogy Pokémon Go, meg ilyesmi, de hát mikor kijött az XY telefon, hát már arra is ráfogták, hogy az okos telefonja miatt halt meg, hát dehogy is ott volt a kezébe, és ha pofán lőtték, akkor pofán lőtték, ezért nem tudsz sok mindent csinálni. Igen, de mondjuk van egy kis realitás benne, ha mondjuk Hát belenézünk, de Nem ez azért az olyan- túlzásba viszik, ez a baj Igen. inkább. Igen, nem, igen, ez igen. kb. Na ott van a olyan- háttérben az igazság, hogy jó, igen, tényleg Pokémon gózott, de ő pont arra volt hajlamos, hogy baszottul nem figyelt útközben. Ja, hát nem ez olyan kb. Mint amikor mondták, hogy Igen. biztos még most is mondják, hogy az erőszakos játékoktól erőszakosak lesznek a gyerekek, meg minden. Igen, Mindenki igen, és erőszakos igazából lesz az úgy erőszakos ki vo- játékokról, és mindig elgondolkozom, van az első és a második világháborúban miben játszottak az emberek? Egyrésztről, Hogy annyira másrésztről pedig, erőszakosak lettek. másrésztről pedig aki erőszakos, az nem a játékból fogja kiváltani. Hát Az figyelj, amúgy is erőszakos kiválthatja, lesz. csak Egy aki film már csak kiválthatja, más is egy- kiváltja, hogyha az nem. Persze. Mindenki tudja váltani. Egy csomó minden, és az emberek nem azt látják, hogy akkor most XY dolog miatt, hanem azt látják, hogy amiatt. És nem azt látják az emberben, hogy amúgy is... Nem valamire muszáj fogni. Igen, igen. Hát figyelj, hogyha valakinek amúgy is ilyen a gyermekkora például, meg a természete, ne adj Isten, de hogyha mégiscsak ilyen lenne, akkor nem tud mit csinálni az ember ezzel. Hát igen, elnyomni az meg nem jó. Igen. Hát igen. De mindegy, tereljük ettől a komoly résztől egy kicsit vissza arra, hogy igen, ilyen zsebszörnyeket kell Várjátok, fogdosni. Várjatok, ha már úgyis játék, és úgyis Pokémon, ami mindenki gyerekkorában benne volt, akkor Zozó dobta fel azt hiszem a témát, hogy mi az, kedvenc játék, vagy legelső gamer tapasztalat, vagy mi volt? Igen, igen, igen. Mert azt pont nem dobtam látom, fel. itt most nem találom meg. Mindegy, tehát a legjobb, az első gamer tapasztalat, na arról nekem én azt tudom mondani, 3 játék jut most eszembe, ami így a nagyon kis koromból volt játék. Az egyik az a Flatout, azt nem tudom ismeritek-e. Igen, igen. Az nagyon vicces, azt nemrég elővettem, amikor nem volt gépem és a laptopon játszottam. Tehát az egy nagyon jó játék még mindig, és nagyon jól meg van benne csinálva a törés, meg minden. Van már több is belőle, csak azokat nem vettem meg, mindegy. A másik az a Lego Racer, vagy nem tudom. Ahol, Igen, tudom, ahol tudom, lehetett persze. csinálni a izéket, Persze, kis persze, autókat hát nekem is Legóból, megvan. azzal Hát, versenyezni, az nagyon jó volt. Az hát iszonyat jó. képzeljétek el, hogy nekünk a suliba a könyvtárban csak az a játék volt fent. Az tök Hm. jó. Annyit nyomtuk. Igen. Ja, meg akkor bocsánat, még 2 eszembe jutott mármint, hogy, tehát, hogy így 4 lesz a vége. A Crazy Taxi, de az a izéből, ilyen műzlis játék, az jó volt. az most csak ennyi, az jó volt. És azt hiszem Pyjama Man, de nemrég találtam meg Steam-en, hogy most fönt van. A Pyjama Man, Komolyan. vagy mi a címe. Vagy legalábbis valami hasonló, az ilyen nagyon-nagyon 5 éveseknek való játék, de kb. Annyi is voltam. Gondolom, amikor játszottam. azért játszottál vele, mert 5 éves voltál. Igen, tehát hogy de az nagyon jó volt, tehát ott tök jó történet volt, ilyen gyerekeknek való, alig emlékszem már, de azt hiszem, hát ilyen szuperhőst játszottál, figyelj, a címéről, hogy segíteni Pyjama Man. kellett. Igen, ilyen kisgyerek Tehát, elkezdett egy szuperhős, segítettél az embereknek, vagy nem tudom, robotok voltak talán, mindegy. De hát az nagyon nagy volt. Még gondolom, hogy nagyjából ekkora lesz. Tudod? Ö,
Gondolkoztam ezen, hogy mi lehet az első ilyen játék élményem, és hát ha belegondolok, talán a... Picit visszhangzol. Te is. Aha, akkor Nem Tabi, jöttem, nálad lesz probléma. de pont ki volt kapcsolva a mikrofon amúgy. Tehát nem tudom, Most hogy... meg nagy az ugás. Igen. Most helyreállt. Várjátok. Jó, most helyre jött. Most helyre jött. Jó, Most oké. megint lesz, mert amikor újraindítom a mikrofont, akkor az elején nagy az úkás, utána el fog múlni. Aha, Most jó, milyen? akkor Mhm. jó, most jó. Jó. Szóval fordítva, Akkor Godab, nem fogom kikapcsolni többet, csak mert ittam és nem akartam, hogy belehallatszódjon, de ez teljesen rosszabb. mindegy. Oké. Szóval Szóval, a... Kiment a fejemből, hirtelen akartam mondani. Jó, Megvan akkor az azon. PS2-re a Dragon Ball Z-nek a nem is tudom hanyadik része volt meg Komolyan? először, de azon... Hát figyelj, én 8 éves voltam és szerettem a Dragon Ball-t. Mhm. amúgy csak én nem szerettem a Dragon Ball-t. Képzeljétek el, én kicsit De én sem csak a voltam verekedős benne. játékban. Ja? Jó, mert én azt Ja. nem néztem, én nem is Yu-Gi-Oh-t néztem, én Duel Masters néztem. Jó, én Én mindent nálunk- néztem, vagyis én beteg voltam. Nekem meg volt életem. Amúgy nem volt. Nálunk sokkal másabb volt sokszor a helyzet. Például én sosem néztem Cartoon Network-öt. Ahhoz én gyerekkorod néztem, de lehetett? az akkor egy Hát, betegség. tehát Kifejezetten jó, mert egy csomó minden nem kaptam meg ilyen csomó rossz dolgot, amit más ember így megkapott volna. Mhm. Na mindegy, szóval, hogyha tovább megyünk, akkor nálam például az első játékom, számítógépes játékom, ami nem arról szólt, hogy akkor most játékok.io-n vagy igen. játékok.info.hu-n Ja, igen. játszunk, akkor nálam köszönöm motor, szóval amikor a játékok.info-s nyalányságokon kívül nézzük a dolgokat, akkor például nálam az egyik nagy játékom volt, az első játékom. Az a... mindjárt mondom, a Call of Duty Modern Warfare Hány éves 3. voltál? Nem 2, 3. Azt De hiszem Hány éves voltál? Nem 12. 2-3. De... 12 vagy 11, azt hiszem. Ja, akkor oké. Tehát te ilyen későn kezdted a gamerkedést, érted? Én úgymond későn kezdtem, vagy 10, nem is tudom, de én nem kezdtem olyan korán, és Tehát te ahhoz ilyen képest kis 10 éves kis Call of Duty-s ilyen kis ilyen bukit folyton sájbej. igen, bukit szájves folyt. Hát aztán gyertek persze fel a mindenkinek bukit jött a szájvej, Minecraft. Mindenkinek jött azután a Minecraft, és hát... Ja. Hát Amúgy persze. én most gondolok Mondjuk bele. most nem azért, de amikor hallottam, hogy Minecraft, akkor én annyit tudtam angolul, hogy először amúgy úgy írtam be, mert amikor mondták, hogy van, és először én úgy írtam be, hogy minthogy, tehát hogy én craftom, tehát hogy MY, mert Minecraft. Ja. Mert mindenki Aha. így ejtett, hogy Minecraft, és mondom oké. Tehát nem tudták kiejteni, és ezért én Ha. rosszul írtam be. Ők a hibások. Rosszul írták. Igen, csak is az ők a hívások, tehát Szóval egyébként meg nekem most ugrott be, hogy én tévedtem, hogy 8 évesen kezdtem el gamerkedni. Mert Mert beugrott nekem, hogy mert 8 és fél. nem, Ez a fél 5 évesen számít. már az unokabátyámhoz jártam át, És pornót és néztetek? PS1-es volt neki még, és azon a Pókembernek a legelső része volt rajta, és így, Pókembernek a legelső része. hát játékban. Ja. Hát, Igen, meg. Hát mondjuk én ez a fajta ember vagyok, aki én mondjuk először úgymond úgy kezdtem a gamerkedést, ugye volt ez a játék, de én már egy csomószor voltam már az unokatestvéremnéknél, akik így, tehát hogy a unoka tesóm, ő nagyon nagy ilyen gamer volt már akkor is, és így először nála láttam. Meg így amire kifejezetten emlékszem, nem tudom, hogy ti hogy voltatok vele, de az első igazán nagyobb játék, amit végigjátszottam, az a Prototype 2 volt. Nekem ez a pizsama van, amit végig Ja. játszottam először. Meg ugye a kod, amit előbb említettem, de hát a Pyjama Man ez nagyon hard try lehetett. Én Igen, nagyon. Hát figyelj, 5 évesen? Úgy de Ú. biztos több voltam, így 7, nem tudom. De mondjuk Én a
Most nem megöltök, se tudom megmondani, hogy melyik az a játék, amit csak 90%-ban tudtam kivinni, és a maradék 10% az utolsó küldi volt, csak mindig Mindig kifagyott. nem, hanem ha eljutottam a 90%-ig, is, akkor mentettem, és úgy gondolta a játék, vagyis a PS2-m, hogy újra indul és törli az adatait. De figyelj, most visszhangzol nagyon. Nem tudom mitől. Jane is visszhangzott. Jó, nekem az a lényeg, hogy azért veszem én, mert így nem hallatszik ide. Hogy te nem, nálad nem visszhangzunk? Nem. Jó, Úgyhogy akkor biztos szuper. nálam van a probléma, csak tehát nem tudok mit tenni. Jó, figyelj, akkor nincsen baj. Szóval, Ja. szóval visszatérve, nem tudom, ott tartottunk, hogy játék, ami 90%-nál egy megakat nálam. Képzeljétek el, 97%-nál voltam, és az utolsó 3% az utolsó küldőnek az utolsó része. És képzeld el, nem hiszitek el, melyik játék volt ez, a Far Cry 3. Ja. Így konkrétan az utolsó küldi, így, amikor, nem tudom mennyire lehet egy picit spoilerezni. Hát már tök régi játék, így mondva is simán. Szóval Nyugodtan. a Far Cry 3 az ugye úgy végződik, hogy elrepülnél a nem tudom milyen nem léghajóval, hanem tudjátok, vannak ezek a sárkányok, amik elbírják az embert. Igen. Azok a fajta sárkányok, ilyen Igen. légsárkány, és olyannal elrepültél volna, és nem igazán tudom most a nevét, és konkrétan az a feladat, vagy az a mentés, az úgy nekem konkrétan letettem egyik nap, elmentettem 3-szor, érted? 3-szor, aztán külön mentésekbe, aztán lementettem még egyszer, hogy nehogy eltűnjön, és másnap neki mentem, mármint hogy ilyen külön mappába lementettem, másnap neki mentem, és így eltűnt a mentés, de konkrétan. De te külön mappával tudhattad volna Hát hozni. visszatudtam volna, és külön mappából megfogtam, visszanyomtam, és úgysem működött, és annyira ideges lettem, mert tökre élveztem a játékot, meg minden, és tényleg csak annyi lett volna, hogy végigviszem, és aztán töröltem is volna le, mert annyira érdekelt, és így... Nem. Egyszerűen a játék mutatott nekem, hogy nézd, milyen jó játék, játszhatnál vele, kit érdekelsz? Konkrétan így beszólt, hogy aztán többet nem játszhattam. Ja. Na de, ha már végigjátszás, hogy tökéletesen átkötöttél a témára, amit fel akartam hozni, végigjátszottam most a Life is Strange-t. De azt úgy, hogy már megvettem. Life is Strange. Igen, de azt úgy, hogy megvettem. Mindenki tudja, hogy kire Igen. gondolunk, remélem. Igen, én tudom. De, tehát azt úgy, hogy megvettem Csak annyit tavaly. mondanék, Jó, csak annyit légy mondanék. szíves, vágnék közben. Szívesen, szóval annyit mondanék, hogy a kedvenc videósomról van szó, vagy a volt kedvencemről. Jó, de na. Most még már se tudom, hol Mondjuk tartottam. nyugodtan, Köszönöm. persze, popazzál. Tiéd a műsor. Hát én Amúgy is az enyém. Én meg Igen. bármikor lemutalak titeket. De és nehogy akkor azt higgyétek, változtatok. hogy így bárki arra megy, hogy ki a műsor, mert hát kit érdekel. Senki Mi nem azért gondolja vesszük komolyan. föl, mert úgy gondoltuk, hogy nem lenne rossz, hogyha így Jó. felvennénk azt, hogy beszélgetünk. Most figyeljetek srácok, amíg nem figyelnek a másik kettő, addig elárom, enyém a műsor. Igen. Csak hogy tökéletesen úgy, hogy én veszem, úgyhogy ezt én tudnám megcsinálni, de mindegy. És így konkrétan kivágnád belőle, de azért nem. Meg én is vágom, igazad van. Tehát, na mindegy. Na tehát végigvittem a Life is Strange-t, de azt úgy, hogy tényleg tavaly nyáron Summer Sale-en megvettem, mondom, talán elfut a gépemen, hát nagyon rossz volt már akkor a gépem, tehát tényleg nagyon-nagyon rossz, a hűtése már nincs is, és ugye az is kellett lecserélni, mert már el se indult a gép, mert elindult Az és igen. leállt. Tehát nem, elindult, Nice. kék halál leáll. Elindult Hát gondolom, javításmódba, akkor kék paszta. halál leáll, tehát tökéletes volt. Nem baj. Tehát azon nem futott el, mondom, jó, megjött az új gép, egyből, nem egyből azért, ilyen, nem tudom, harmadik játék, amit leszettem, Life is Strange-on, ami játszunk, error, nem jó Windows 10, meg van a... Nem már, rohadt jó mondhatom, igen, és nemrég megcsinálták. Úgyhogy most, amint lehetett, mielőtt megvettem az Overwatch-ot, végigvittem még a Life is Strange-et hétvégén. Tehát Igen, megvetted az Overwatch-ot, pedig vehettél volna egy mikrofont. nem baj, az Overwatch jobb. Amúgy Overwatch is is. life. Amúgy Overwatch tényleg forever. annyira jó Ja az igen, Overwatch? várjál, Life is Strange és az Overwatch-ra rögtön át is fogok térni, mert azzal egy élményt elmondok. Tehát Life is Strange, arról annyit, hogy nagyon-nagyon jó. Eleve láttam az első 3 epizódnak egy végigjátszását, de ezt szinte el is felejtettem.
És Amúgy milyen jó legvég... egy olyan játékot, ami sztori alapú megnézni. Igen, viszont a végén ö, nagyon abszurd, de nagyon-nagyon abszurd, és rohadtul meglepett, hogy ilyet betesznek egy játékba, de végül is egy időutazós játékba nem csoda annyira. De azért meglepett, nem Figyelj, spoilerezem, mert csak megéri annyit megvenni? megéri. De azért Nyújt annyi inkább, élményt, amennyit ki tudsz érte pengetni, 10 figyelj, eurót? milyen 10 euró, ennél sokkal több. Mennyi? Mindjárt 30? mondom. Az 5 epizód együtt, az pontosan... Mindjárt csak rákeresek éppen, és az izén messze van. A... Egyébként ez az a játék, amelyikben a Csajci az időt manipulál. Manipulálja, igen. Ja, nem Manipulálja. vagyok. Igen. Ja, amúgy mindjárt mondom. Akkor jó, már Az 5 vágom epizód melyik. összesen Azt én is. most 25%-os kedvezmény van, és igazából 20 euró csak az 5 epizód. Azt hittem, Na hogy jó, 30. szia! Akkor viszont 15 euró, bocsánat, most 15 euró az 5 epizód. A Life is Strange-ből. Ami azért Szóval nem most olyan mindenki teljes nyugodjon le, mértékig és ne megéri. csapja fel az interneten, és keressen rá. És sőt, G2-en biztos, hogy sokkal olcsóbb. Csing csing. Hát figyeljetek srácok, én... Na jó, folytasd nyugodtan. Jó, Majd várjál, elmondom én tehát- is. Igen, végigvittem, nagyon abszurd. Erről ennyit. Overwatchról pedig annyit. Első láda, de nem, elkezdek játszani. Szintet lépek, legelső, de tényleg a leges-legelső vagy ládámba Legendary skin az új karakterre. Hát komolyan. Komolyan. Igen. És a haveromnak mondtam, és mondta, hogy na, azért az tényleg elég nagy szerencse. Azóta Hát az viszont duc. egyet sem nyitottam, viszont néhány epiket igen. Megvettem egy epiket Mercury-re, ami nagyon tetszett. Meg Mert konkrétan volt, hogy ugyanazt az epiket megkaptam kétszer, vagy rare, nem tudom, egy ládába, de ugyanazt, és ugye az egyikből pénzt kaptam. Persze, mert ilyenkor... Igen, tudom, hogy... Tehát, igen. Jó, és akkor most folytassátok már, most ennyi. Csak ki fogom sípolni, és ezért viccesen fogom Hát mondani. itt ezt a részt ki is vághatod szerintem Igen, ezt többől. konkrétan ki kéne vágni. Nem többől. kéne, jó lesz, az mindegy. Nem, azért Most nem már jó, ki kell. mert... Azért nem jó, mert... Egy rohadt rövid Azért lesz. konkrétan a pénzről nem szeretnék beszélni adásban. Ja, Igen, hát ez szóval... most nem olyan, most nem mondtuk. Figyelj, jó, csináljuk igen. azt, hogy kivágod ezt a részt, és annyit hagyunk benne, hogy mennyi volt a... Mármint, hogy milyen gépünk van. Csináljuk azt, hogy kivágunk mindent, és annyit hagyunk benne, hogy ez köszönést. Igen. Sziasztok! Sziasztok, viszlát! Na jó. Most viszont váltsunk témát, nem tudom, mire, tehát hogy mire váltsunk. Figyelj, mi lenne, hogyha tovább nyomnánk valamit, hogy az Intel véleményét megkatliznánk? Az Jó, szabad? nyugodtan mondj. Jó. Kezdjed te. Viszont akkor tovább térni egy témára, hogyha már úgyis az Intel processzorokról meg ilyesmikről beszéltünk. A másik téma, amit szeretnék mondani, az Intelnek van egy, konkrétan egy videót láttam a tegnap előtt, az Intel véleményével kapcsolatban. Úgymond ez a videó, ez lent lesz a leírásba, elvileg, mármint hogy igen, lent lesz, ugye? Jó, most viszont nagyon recsegsz, vagy sercegsz, vagy nem tudom. Én. Igen. Igen, mert én nem csináltam semmit, és... Igen, ennyi. és mivel én is hallom, ezért én sem csináltam, tehát mindegy, Akkor egy most már nem. És most? Csak egy kicsit. Most csak egy kicsit. Jó, mindegy. Szóval láttam tegnap, vagy valamikor a minap láttam egy videót az Intel véleményének. Van, nem tudja, az Intel véleménye, az arról szól, hogy küldtek egy videósnak, egy nagyobb videósnak, akit most nem fogok kimondani, mert nem fizeti az adást, és úgyis egy olyan nagy csatorna vagyunk, hogy simán tudna fizetni a támogatásért, na mindegy. Igen, azt azért Szóval küldtek egy feliratkozom. dobozt, Összesen. igen. Küldtek egy dobozt, és amiben igazából azok az alapanyagok vannak, amiket Amiben az Intel cuccok amikből készülnek. készülnek a mindennapi készülékeink, Nem csak telefonunk, azok, tabletünk, processzorunk, stb. Ilyesmi. És ezt Afrikába És, bányásszák, meg minden. Igen, szóval a videó arról szól, hogy honnan jönnek ezek az alapanyagok, és arról szól, hogy van egy ilyen conflict free nevezetű logó, vagy ilyen jelzés, márkajelzés, ami azt jelenti, hogy
tudsz segíteni azoknak a családoknak, meg azoknak az embereknek, akik ott kint dolgoznak Afrikába, illetve olyan helyeken, ahol Kongóba, stb. Akik kibányáznak azokat az alapanyagokat, amikből készül a telefonod konkrétan. Igen. És ez azért jó ez a felindulás, ez az elkezdése a dolgoknak, hisz sokkal kevesebb úgymond munkája lesz azoknak az embereknek, akik ott kint dolgoznak, és jobban meg fognak tudni élni, több tanításuk lesz, stb. Szóval úgymond az Intelen keresztül támogatod az ilyen embereket. És lesz egy videó, amit ugye most benne lesz a leírásban, azt mindenképpen nézzétek meg, mert hát maga a videó, amiről most beszélek, és érdemes megnézni, hisz szerintem nem az Intel az első, de az Intel az, aki most egy elég nagy lépést tett azért, hogy ne legyen ez a világ kevésbé olyan fejlett része annyira hátra maradott, mint amilyen most az. Mert most eléggé hátra maradottak úgymond a Afrika, illetve ilyen úgymond fejlődő országok. Nem tudom, hogy ti Igen. hogy vagytok ezzel, de Igen, az. hát valamilyen szinten én ezt a véleményt igazán csak osztani tudom, hisz ez egy olyan ilyen termék anyag úgymond, ami nem csak azoknak az embereknek segít, és azokat az embereket teszi boldoggá, akik megveszik a terméket, hanem azoknak is, akik elkészítik azokat. És akik elkészítik, annak sokkal nagyobb a köszönet, mint az, aki megveszi. Igen. Szerintem. Én erről Csak egy nem mondok shout-out, semmit. hogy ezt mindenképpen szerettem volna, hogy beszéljünk erről. Jó, most viszont ha már mindenki dobott fel témát, te is dob fel a sajátodat, amit mondta, hogy szeretnél. Oké, de Igen, Ne ezt eléggé szólítsanak. ki tudjuk. Nem mindegy. Majd Nem. kisípolom úgyis. Nem. nem szokj hozzá. Jó. Mégis kisípolom. Jó, de szokj hozzá. Ezt vág ki, hogy akkor most megint megszólítod azt, Mert hogy akkor most te is hogy kivonod podcaston, na, gyerünk. Mert ha nagyon sokat vágok, az meg nagyon rossz egy podcastbe, de mindegy, gyerünk. nem feltétlenül. Szóval az én témám az a technológiai fejlettség, amit átértél, és mit vársz a jövőtől. Speciál itt gondolok arra, hogy én például régen annó én egy PS2-t kaptam, aztán mondjuk lett egy Xbox 360-am, mellette egy gépem, és stb. És így nagyjából későbbiekben a jövő terén, hogy mit vársz el, milyen technológiai fejlettségek lesznek még, mit tudnál elképzelni. Gondolok itt például azt, hogy nem csak létező technológia, mint például most a VR így mondom, mert az már létező technológia, de hogy De azt is lehet fejleszteni még szerintem egy nagyon jó dologgal, amit majd mindjárt elmondok akkor. igen, ezt akartam, hogy erre kell kitérni itt ebben a témában. Ebben az etapban. Figyeljetek, jó. Figyelj, én úgy ugrottam be, hogy nagyjából olyan 2014-ben történt egy változás telefontéren. Mármint, hogy hát igen, telefontéren volt. Ott konkrétan megugrottak a telefonok, és erősebb lett egy csomó telefon, mint egy csomó akkor használatban lévő gép. És tudom, hogy valamennyire nem ez az, amit kérdeztél, viszont erről szeretnék átkötni arra, hogy amennyit az egy év alatt fejlődött, az lehet, hogy most nem lesz 2-3 évig akkora fejlődés, de így is lehet látni, hogy mekkorát tudnak, egyre kisebbek lesznek és kisebbek a dolgok, és én azon gondolkozom, hogy mikor lesz az elérhető, amiről beszélt, azt hiszem, hogy a Sony szeretett volna kiadni egy olyan készüléket, ami egy szemlencse, mármint hogy egy kamera. Konkrétan a szemedbe. És én azon gondolkozom, hogy az, hogyha kész lesz, ugye Sony. Ugye Sony. Mindjárt utána nézek, szóval... Tudom, miről beszélsz egyébként. Most akkor csak így annyit mondok, hogy Jó, igen, mondd még el. hogy ehhez hozzáfűződően, hogy értem, mire akarsz kitérni. De ráadásul, amit a legelején mondtál, egy kicsit badarság, hogy tényleg akkor, oké, aztán hiszem, hogy bejelentkeztél meg. Azt láttad, hogy fejlődik meg minden, de az akkori gépek, az pont olyan erősek voltak,
mert nem voltak sokkal erősebbek a telefonok akkortájt. Most van az, hogy egy mostani mm, telefon, 2011 végéről beszélek. Tehát, hogy bocsánat, ja 11, hú, erre az... 15 eleje és 14 vége. Mert akkor Ja. lettek az, hogy akkor egy Sony nagy termék, az konkrétan azzal vetekedett, ami akkor jó volt gépbe. Na, picit visszatérve, bocsánat. Jó, most már értem, miről van szó, akkor bocsi, akkor csak erre annyit mondok, hogy a telefon és a gép között mindig óriási nagy különbség lesz. Attól függetlenül, hogy azt mondod, hogy állítólag vetegedett egy izével, igen, maximum Igen. egy kisebb géppel vetegedett, mert most ha Igen, ez így van. felhozom azt neked, Fejlődik hogy a gép is, meg a telefon is egyaránt. Nem azt Felhozom mondom, azt- hogy egy 6. szériás, mármint hogy 6. nem azt mondom, hogy 6. szériás generációs dolgos ilyenekre, meg i7, Igen, meg igen, ilyenek, hanem hogyha azt mondom neked, hogy körülbelül nem tudom, hogy melyik telefon az, amelyik felér az én gépemmel, A nem erős az... mostanival? Igen. Nem erős az én gépem, de biztos van olyan. De Persze. azért tudok olyat mondani, hogy amennyibe kerül a telefon, kb. 300 000-et kérnek érte. De mondjuk azt rosszul is várj, tettem ha fel a már így témát, de picit. összehasonlítod, akkor egy olyan nagyon régi szobanagyságú gépet is összehasonlíthatsz egy, mit tudom én, az én telefonommal, Igen, ami olyan de nem szép csúcs dolog ez. technológiás. Figyelj, rosszul tettem fel magát a kérdést, mert abba belegondolni, hogy mire használsz egy nagy gépet és mire használsz egy telefont, attól függ, hogy ki vagy, mert hogyha tényleg egy CEO vagy, akkor tudod ugyanarra használni, mint a nagy gépet. Viszont oda mindig figyeljünk, hogy a telefonon sose lesz olyan jó a gaming, egyrésztről, másrésztről pedig gépen sokkal inkább, is mondjam, láthatóak sokszor a dolgok, és össze nem szabad a kettőt hasonlítani, mert a telefon mindig nálad van, és a gép az pedig sose. Csak hogyha hazamész és leülsz. Meg nem lehet ugyanolyan jó, mert úgy kéne akkor nézni, hogy amikor kijön egy telefon, és abban a gépben egy új gép, tehát hogy újféle telefon, újféle gép, akkor mindig a gép lesz a jobb. Igen. Legalábbis igen. egyelőre. Na de Nagyon sokáig így is lesz szerintem. Lehet, hogy később meg fog szűnni ez a gép tumultus, hogy ja, hát lesz egy ilyen kis amikor kütyű, már eléri a maxot. Nem de tudom, amúgy nincsen mondjuk sose max, fogja elérni azt a szintet úgy szerintem maxot, kb. De el tudja érni úgy a maxot, mondjuk videokártya esetében, lehet, hogy ez csak abba, hogy amit a szem már nem dolgoz fel. Így, tehát hogy... Hát már most azt hiszem- elértük akkor a Azt maxot. hiszem 140 FPS-nél tovább nem dolgoz fel talán? Azt hiszem, nem tudom. Hát- Ez nem teljesen igaz, ez relatív, ez a 140 FPS. Ö, Mert elviekben Mindig azt mondják, átlagos, hogy ki izélet fejleszt, vagy ki... de amúgy Ö, fejleszthető a szemed, hogyha azt mondod, de hogy az átlagember az nem szokta így fejleszteni a Igen. szemét, csak úgy Ezzel igazad random, van, tehát- viszont de hozzá visszatérve neki egy egy picit, monitort. biztos, hogy van valaki, aki fejleszti, mert most már igencsak elkezdődött ez a technológiai fejlődés, szóval biztos lesz valaki, aki elkezdi fejleszteni, viszont ahhoz, hogy megértsük azt, hogy miért kellenek az ilyen dolgok, hogyha azt mondod, hogy 250 vagy nem tudom mennyit mondtál, hogy hány FPS-t úgymond képes a szem feldolgozni, ez nem igaz, mivel van a monitoroknak van egy ilyen tikje, hogy adott közönként, és a szemnek ugyanúgy van egy tikje, és lehet, hogy többet dolgoz fel, viszont nem ugyanabban a... Tehát, hogy nem percenként van, nem átlagolva van. Nem is percen. Értitek? másodpercen. Már Jó, nem mindegy. másodperc. Nem Most mindegy, viszont Körülbelül ilyen. betettem, visszatérve egy picit hogy erre a fejlődésre, hogy szerintem ami most nagyon-nagyon fog fejlődni, az hogy kisebbek lesznek a dolgok. És ami történt, hogy a Sony szeretne egy kontaktlencsét, ami egy kamerát konkrétan helyez a szemed elé. ültetsz a szemed elé, az azt jelenti, És egy lesz az agyadban egy autofókuszos, ilyen kis egy chip, ami segít. stabilizátoros. Igen. Igen, Ezt tudom. konkrétan nem azért mondom, mert ezt annyira olyannak gondolom, hogy ez működni fog, hanem annak mondom, hogy ez talán működhet, de csak abban a sorban, hogyha a Sony-nak, amit ugye mondják, hogy image, tehát hogy képstabilizátoros és autofókuszos és minden tökéletes patent kontaktlencse, csak akkor fog működni, hogyha olyan picik lesznek a termékek, hogy ez
kivitelezhető legyen, mert most nem kivitelezhető, és azt se tudom, hogy szeretné az áramellátást megoldani, mert a testünkben igazán vannak olyan picike herceg, illetve vannak olyan... Csak mondom. Most mi van? Recsegek? Igen. Nagyon. És most? Nem annyira. Most egy kicsit se. Jó, Most szuper, jó. szóval... Most visszatérve arra, amit előbb mondtam, hogy viszont azt nem tudom, Az áram fogják- kihasználását az emberi testnek, stb. Igen, Értettük, hogy miről van szó. Igen, Ez tény és való, csak ez olyannyira jövőbeli technika. Már nem de azért. Viszont azt, a VR-ra is azt mondtátok, meg mindenki azt mondta, hogy jövőbeli technika, és mégis eljött. Nem mondtam és azt. nem mondtad, de sokan mondták, bocsánat, nem akartam általánosítani. De hogyha belegondolunk abba, hogy ezt is arra mondjuk, hogy jövőbeli technika, viszont ezt nem tudom, hogy fogják megcsinálni, hisz amiről beszéltem, hogy áramellátás, mert a testnek van egy kis szintű, egy valamilyen áram, úgymond áram bennünk, meg olyan vezethető rész. Impulzusok, de Igen, vannak impulzusaink, illetve ilyesmik, de azt nem tudjuk annyira kihasználni. Képzeljetek el, hogyha sikerülne ezt kihasználni, képzeljetek el egy olyan karórát, amit nem kellene tölteni egész nap, mindig jó lenne nem rajtad, tudom. csak, Mert lehetetlen, várj egy mert picit, azért hadd mondjam végig. van bennünk így, vannak hadd bennünk mondjam végig, impulzusok. várj egy de picit, jó. várj egy picit, hadd mondjam végig. Szóval képzelj el egy olyan órát, amit konkrétan azzal tölteni, hogy rajta van a kezeden, de úgy, hogy mondjuk egy-két nap, mármint hogy minden nap megennél egyel több Big Mac-et, de nem olyat, ami a McDonald'ban van, mert ez nem ad semmi energiát, hanem egy rendeset. Érted, hogy miről gondolok? Akkor már Képzeljétek el egy sokat- olyat. Tehát, hogy Hát, nagyon jövőbeli, meg nagyon olyan, hogy hú de high-tech, meg hú de ilyesmi, de ezt mondjuk én nem tartom elkészíthetőnek. Nagyon sok mindent el tudok mondani, hogy ez működni fog, hogy az működni fog, de nem igazán tudom. szerintem ez nem, mert oké, hogy van, tehát hogy oké, hogy valamennyire vezetjük az áramot, meg valamennyire át tudjuk alakítani az energiát, de akkor sincs arra elég, hogy egy akkumulátort feltölts, tehát Igen, ez de olyan, mondjuk- ez olyan, mint hogyha egy lufit dörzsölnél a hajadhoz és azzal akarnál feltölteni Igen. egy telefonaksit, tehát valamennyi megy, de annyi, hogy tehát hogy lényeges is Akkor- legyen, annyi nem. Most annyit mondok, hogy egyébként ezt az órás ötletet, amit mondtál, hogy most a testből töltjük fel meg mindent. Most azt a részét nem vessük töltjük el. fel, nem Hővel töltjük lehetne fel. inkább, mert Nem Töltődik. töltjük el. Nem töltődik. Nem az a lényeg, hogy töltődik, mert képzelj olyan, mint a gép, hogy úgymond hálózatból menne, csak mi vagyunk a hálózat. Értem, nem az a lényeg, hogy értettem amúgy. Szóval Ja, jó. csak itt kicsit át akartam úgy csatni, hogy ezt vessük el ezt a hálózatot, az emberi testet, mert kb. Hát nem Már vagyunk nem képesek rá. azért jelenleg el, mert nem egy vagyunk rá ideig képesek. biztos, hogy nincs erre, és nem is lesz legalább egy 5 évig. Biztos vagyok benne, ha nem több. De én csak 5-öt mondok, mert nem vagyok benne biztos, mert sosem lehet tudni. De arra már van technológia, vagyis volt a múltban, hogy akár 50 méterről is feltöltsék a telefont, meg ilyenek. Meg egyébként arra lennék kíváncsi, van egy Japánban egy olyan hely, egy olyan város, ahol teli vannak 1970-ben lévő tudósok, és elviekben 3 vagy 4 év múlva, hogy van? 2020-ban fognak állítólag kijönni abból, ha jól emlékszem, De azt nem mondhatod, hogy miből, tehát így ilyen izében abból a vannak. városból. Jaj, városból. Ja, hogy Az egy ők város, nem ami tudnak el van nem kapnak különítve. semmi tudást? Aha. Ja. És ők maguk fejlesztik, és meglátják majd, hogy mi történt, teljesen külön életet Az élnek. érdekes. Ez mondjuk azért jó, mert tudnak fejlődni legalábbis, nem zavarja őket senki. Igen, és arra vagyok kíváncsi, hogy ők hova jutottak el. De ezt elviekben, ha jól tudom, 2020-ban van vége ennek Mondjuk lehet, hogy így ez mond csak a egy projektnek. összeesküvés elmélet, és nem is igaz, tehát azért figyeljetek. benne van, hogy ez csak egy Persze, hoax. persze benne van. Nekem mondjuk az lenne a véleményem, hogy ez nem azt mondom, hogy hátraesés, de hogy így most elindultak ugyanarról a pontról, és hogy mi lesz a vége, ez jó dolog meg minden, de egy csomó minden fejlődésből kimaradnak, és mondjuk És kijönnek, lehet, hogy kijönnek egy ilyen telefonnal, és akkor tök jó. már de egy régóta ilyen, van. de egy olyan, egy Nokia szimbiános. Igen.
Nem azt mondom, mert nem olyan lesz a szoftvere, de kijönnek valami ilyesmivel, és azzal pedig azt fogjuk Vagy mondani, lehet, hogy hogy olyannal jönnek ki, ami nem újítás, de igen. hát mondjuk nem olyan, Csak amilyen ők is nagyon-nagyon megcsinálták, high-tech, de nem is az, hogy ők is megcsinálták, hanem tényleg új dolog, nem rosszul mondtam, tehát tényleg új dolog, de nem olyan nagyon-nagyon high-tech. Csak olyan fur, és senki nem gondolt, olyan, Ö, vagy ilyesmi. Itt nem azt kell látni benne, hogy Hívnak, esetleg, mert bocsánat. jó, lépjek ki, addig, szóval elviekben az Tessék? van, hogy Most mi a van? Tessék. kilépett közben egy picit. De figyelj, akkor miért fordítod? Miért folytatod? Mi? Ő veszi. De nem tudom, hogy leállította az adást. Hát figyelj, hogyha konkrétan kilépett a fiókjával, akkor biztos. Mondjuk itt van bent a... Ja, és elég erősen visszazzunk, szóval ja, biztos veszi. Bocsi, most kicsit serceg, mire ilyesmit fogok. Egy percig, vagy egy másik De percig. veszed? Veszem. Én csak kikapcsoltam a mikrofonom. Mondtam. Oké, De bocsi. miről beszéltetek? Közbeszólt közben, hogy miért befejeztem volna a mondandómat. Szóval, hogy itt nem az a lényeg, hogy esetleg másabb szinten fognak járni. Lehet, hogy ott fognak járni, lehet kevésbé fognak ott járni. De valószínűleg másképp közelítik meg, mint mi. Yeah. És itt maga az, hogy ahogy másképp megközelítik, abban rejlik lehet a technológiai új fejlettség, hogy meglátjuk azt, hogy basszus, itt létrehoztak egy ugyanúgy mondjuk egy okos telefont, De lehet, hogy könnyebben megoldották. és Az könnyebben elváltást. megoldották, és Persze. vagy volt valami nehezebb dolog benne, de van benne egy olyan rész, ami mondjuk 4-szer olyan jó, mint a miénk. De mondjuk az Aha. összes többi meg ilyen szar. Aha. És így ez a... Ja, hát akkor ezt itt átvesszük, és kész. Igen, Ezt a igen, részét értem. kell megfogni, hogyha tényleg elviekben azt jósolták, hogy nem sokkal fognak maximum előrébb járni, de ilyen nagyon minimális, és nem biztos, hogy minden területen, de lesz olyan terület. Hm. És amúgy is már a legtöbb dolgot igazándiból én, ahogy láttam és tapasztaltam az eddigiek során, már egy csomó dolgot az ember már felfedezett, csak nem adják Nem ki róla az publikál. infót, vagy ha ki Igen, is igen. adják, utána 5 évig vagy 10 évig nem is hallasz róla. Igen, értem. Vagy erre például a Nikola Tesla, amit már egyszer említettem, Igen. hogy annak a wireless-es megoldása, hogy nem is tudom, 500 méterről felgyújtott egy izzót, Igen, és, láttam azt. és Ilyesmit. elviekben most a tudomány szinte szerint az lehetetlen, mi még csak maximum 10 méterre tudunk, a japánok legalábbis, alapjáraton meg úgy van, hogy maximum ilyen 30 centi. De ugye mondta, hogy ezt a izét nem a gondoltad volna.hu-n láttad. Nem. Jól van. Csak én azon láttam, és arra nem kell mindent elhívni azért. Jó, azt tudom, hogy onnan nem. Tehát De vannak nem... igaz dolgok, amiket Igen, utána néztem, de és én ez abból nem volt. alapozok, hanem csak rögni szoktam általában. De én meg ezt már utána alapjáraton, szoktam mivel hogy nézni, és van srácok, abból igaz. én alapjáraton, én azért talán egy kicsit idősebb vagyok, mint ti. De egy kicsit tapasztaltabb is. Azért, Igen. köszönjük. Igen, szóval Mentizmék, vagy mennyi vagy? valószínű, hogy tudok azért egy-két olyan dolgot. Ráadásul úgy, hogy én engem érdekelt mindig is a tudománybeli fejlettség. A múltból és a jövőből és a jelenből. Na a jövő az holnap van. Mindig. Ez mindig fix. Ahogy a fogyókúra is mindig akkor kezdődik. Hát, vagy valaki már elkezdte. Csak nem tartja be. Hát elég jó. Na, de amúgy visszatérve a VR-ra, a HTC Vive-ot azt ismeritek, gondolom. Persze. Látomásból. Jó, bocsi, csak közben. Mindegy. Fejlesztésből. Jaj, ez még nagyon jól lehet. Mindegy. Nem, de hogy is. Tehát Sajnos. abban van az, ugye, hogy egy mozog, és így nagyon érzékenyen meg van oldva, tehát tényleg, nagyon jól, hogy ott a kontroller. És ezt leteszed és mozog nagyon kicsit, és azt is látja a kamera, és megjeleníti előtted. Igen. Na én a kontroller helyett szerintem egy kesztyűt, vagy valami olyasmit be lehetne tenni, ami úgy működne, hát még nagyon nehéz lenne megoldani, hogyha valamihez hozzáérsz, akkor
Mert lehet, hogy is nem tudom, biztos rezeg amúgy valamennyire az a kontroller, Rezeg. Igen, Igen. rezeg. amikor hozzáérsz valamihez, de ott mondjuk hozzáérnél a kis ujjaddal egy falhoz, és azt éreznéd, hogy hozzáérsz, mert rezeg. Hm. És Na, akkor ezt most elárulom neked, ezt visszakapnád. fejlesztik. Ezt így Jó, mondva gondoltam amúgy, fejlesztik. tehát- És, igen. és És mikromotorokkal várjatok, fejlesztik, és, ami azt jelenti, hogy ha játékban hozzányúlsz a falhoz, akkor összeszorítja a kezedet a kesztyű. Igen, igen. Ugyanerre gondoltam. Hát vagy megfogsz valamit, és akkor ugyanúgy. Ott érzed igazából, ott rezeg, Igen. Igen. hogy érezd is. De ez még, ez az okos szövettechnológia tulajdonképpen, amiről Nem mi is beszélünk. tudom, igen. Hát jó, nem kell szövet feltétlenül, Hát, hát, vastag kesztyű is. Hát de nem azzal- szövet lesz, remélem tudod, hogy ez semmiképp nem szövet lesz. Hát de ezt úgy Szerintem hívják, is. hogy elvében okos Igen, szövettechnológia, úgy hívják. mert hogy alapjáton ha arra gondolsz, hogy ha a kezeden valamit ráhúzol, az az okos szövettechnológia, akármilyen szinten, Igen, ha egy vaskos dolgot igen, húzol, igen. vagy ilyesmi. igen, igen. Igen. És elvégben egy kesztyűt kell magadra húznod, mert hogy így is úgy is az lesz a legideálisabb. Csak annyi, hogy nem szövet lesz, hanem mondjuk fém. igen. Csak Hát, könnyen jó, mozgatható. Fém nem lesz, tehát jó. Figyelj, Csak érted? Hát fém, de semmiképp nem vas, szóval... De ezt nem minket tudjuk sem megmondani, hogy most mi lesz, vagy mi nem. recsegni, ugye nálad nem? Szabi. De valaki, egy recsegett egy kicsit, de most már nem. Jó. Jó, én nem hallottam semmit, akkor lehet én Még voltam. mindig recsegsz, igen. Nem baj. Nem olyan nagyon. Ja, vagy ja. Mute-od le magad és aztán vissza. Most? Most jó. Tökéletes. Ugye mondtam, hogy én csinálom a hangot. Igen. Szóval... Szóval ezt még úgy nem lehet Na jó. tudni, hogy mire Na jó. jutnak. Hát ez nem működik, mindegy. Egy idő után elmúlik nála. Tehát Jó. mindig az van. Addig beszéltek, én egy kicsit várok. Jó. Hát mondjuk más témát így most nem merek feldobni, de... Ja, hát folytatjuk az Elterén előzőt, próbáld. ugye igen, kesztyű lesz, meg szerintem is kesztyű formája lesz, kesztyű alakú lesz, fel fogjuk húzni úgymond a kezünkre, nem rosszra gondolni. És viszont abban hogyha azt figyeljük, hogy kesztyű lesz, illetve ilyen fajta minőségű, tehát hogy ezt fogjuk kihasználni benne, akkor viszont arra is nagyon oda kell figyelni, hogy mi van, hogyha ez rossz irányba fog venni, és nem lesz annyira jó a szigetelése, hogy azoknak a mikromotoroknak nem a motort fogja meghajtani néha, hanem a te kezedet. És ebben nem egy ember fog belehalni, és kérlek, ne kelljen beszéljek a áramütés általi halálról, mert nem rég szép szenvedte dolog. meg az. Hát nem az, hogy nem szép dolog, hanem nemrég voltunk a temetésén a Jó, nagyfaternek. ebben nem menjünk bele, jó? Hát igen, szóval ebben ne. De Szóval csak annyit egyébként... visszatérve, hogy nagyon vigyázni kell ennél a technikánál, mivel itt nagyon sok áram kell majd az embernek, és itt nem lesz annyira könnyű elvezetni, mint a VR-nál, mert ott nagyjából csak annyi volt, hogy volt egy külső frame, egy külső... Értitek, mire gondolok? Egy Igen. külső ilyen tartó lemez, úgymond, és csak arra rá kellett rakni, úgymond. Igen, de amúgy... Igazándiból... Szerintem ezt úgy fogják megoldani legreálisabban, hogy felhúzod ezt a kesztyűt, kapsz hozzá egy, így mondva, abba a kesztyűbe a legvégén egy ilyen karperecet, amit rá ilyen alapvetően csatolós lesz. Én ezt tudom elképzelni, és abba lesz minden. Minden elektronika. És Igen, én is így gondoltam. ilyen vezetékszerű dolgok, amik letapogatják a mozgást alapján érzékelve. Igen. És ez már létező technológia. Így mondod, csak az, hogy a finom részét kell még ezen hangolni. De szóval, hogy ezt a részét, hogy így letapogatja, és közben ezt belemegy a karperecedbe. Hm? És így ezáltal. Meg mondjuk egy kis rezgő szerkezetet kell bele ott azoknál, ahol vannak ezek az impulzus Igen, mérők, oda beleépíteni, igen, én pont erre gondoltam és így ezáltal nincs az, hogy igazából egyrészt
megrázzon az áram, másrészt így ezáltal feljön az, hogy ezt meg lehet oldani úgy, hogy vezeték nélküli legyen. Hát van rá esély, csak ugye az meg még több idő. Hát figyelj, ha megcsinálták ezt a hát, HTC Vive, igen, a konzolt, csak azt kell lekicsinyíteni annak az érzékelőjét egy ilyen karperecbe, így mondva. Jó, mondjuk Azt a szerinted részét. hogy csinálták meg először? Tehát először úgy csinálták a HTC Vive-ot. Hogy egy ilyen óriási nagy bumszli volt. Nem, Igen. nem arról beszélek, hanem hogy ilyen kódokat, milyen kódok azok? Amit leolvas mondja, hogy milyen Ja, mondjuk persze, egy persze. élelmiszerboltba QR kódokat. tettek a falakra és azokat De ez nem a olvassa le. HTC Vive, hanem De, maga a VR-nak de a az a izéje HTC volt. Hát a VR-nak is, de a HTC A Vive-nak HTC tudod hány Vive-nak. millió volt felragasztva egy A szobába a falakra volt falra. felragasztva, igen. Mert ugye ott mozognod is kellett, meg minden, Igen. úgyhogy Persze, csak alapjában a VR-ból indult ez az egész, csak így. igen. De Igen. mondjuk mindegy. Úgyis mindenki tudja, aki Tök ismeri vicces. ezt a témát, meg aki akar, az úgyis utána néz. Meg ami Igen. tök vicces, hogy az egész VR így úgymond, ami mostani VR az úgy indult, hogy egy Kickstarter projekttel. Tehát, hogy mindenki, mert ugye úgy kezdték el a többiek is fejleszteni, hogy látták az Oculus Riftet, ami egy Kickstarterről jött. Aztán megvette a Valve, és Igen. betukmált egy csomó pénzt, és nem lett végül annyira esélyes, de hogy ezt szerették volna, és ezért nagyon sok minden más bele, meg nagyon sok mindent még fejlesztettek vele, és közösen jött ki valamennyire. De picikét menjünk át arra a témára, hogy VR. Mert szerintem, tehát hogy ez tényleg az én véleményem, melyik jobb? A HTC Vive, vagy pedig a tudjátok melyikre? A másikra Sony? gondolok. Vagy a Nem, Oculus. Nem, azt mondom, még Oculus. kísért. Oculus. Nem, csak hogy azt hittem, hogy így előre Jó, gondolkozom. figyeljetek, ehhez az is Nem, feljön, még- hogy mind a kettőt ki kellett legalább Igen. egyszer próbálnod. Igen, én meg csak egy VR-t próbáltam, az a... Nem itt eszembe mi volt, nem Oculus. Mindegy. Másrészt én meg csak majdnem kipróbáltam egy Samsung VR-t, és kész. Én meg mondjuk nem játékba próbáltam ki. De gondoljatok bele, hogy arról, hogy tudjátok, hogy miket tudnak. Szerintetek melyik a jobb? Mi volt a kettő? Tehát a HTC A Vive? HTC Vive Meg a és normál. Meg a Meg a, normál? Mindenképp a HTC Vive. igen, és miért gondolod Élmény. így? Hát nem igazából egyiket sem próbáltam, csak a simát, ahol látod, csak azért a HTC Vive, mert látod, hogy mozog De a várjál, a kezed. simát azt mondjuk már nem jut eszembe a neve. Oculus Rift az. Oculus Rift, de nem csak az van. Van több is. Tudom, De az az Oculusra kell általános gondolni. Jó. Oculusra. Tehát azért mondom én a HTC Vive-ot sokkal jobbnak, mert ott rendesen mozogsz is, és azt veszi, és nem egy billentyűzetet nyomkodsz, mert az úgy, vagy kormányt fogsz, mondjuk egy Eurotrack közben, mert így sokkal interaktívabb. Meg látod a kezedet, meg minden, meg azzal fogsz. És ezért sokkal jobb szerintem. Szerintem azért jobb a HTC Vive, mivel tudsz mozogni. Ezt mondom én. Igen, tehát hogy le tudsz googolni. Igazából ez Meg- mindenképp ez lesz a jobb szerintem mindenki szerint. Igen. Tehát Jó, akkor én nyilatkozok úgy, hogy azt mondom, hogy dolgozzanak össze és kész. Igen. mm, Gondolj Szerintem, bele, hogy amíg az lesz, hogy lesz a HTC Vive és az Oculus, külön dolgozzanak tökre jó, mert versengenek egymással, hogy kié lesz a jobb. És ezáltal jobb termékek fognak kijönni minden egyes alkalommal. Csak az a baj, hogy a HTC Vive az egyrészt nagyjából majdnem, hogy titokban jött létre, csak utolsó igen. fél évben derült ki róla, hogy hoppá, lesz ilyen, tök jó, és emiatt sikerülhetett jobbra, meg ott egy nagyobb cég állt rögtön az elejétől kezdve fogva a hátuk mögött. HTC, igen. Szóval így Igen. ezáltal... hát nem feltétlenül nagyobb cég a HTC, mint a Valve. Jó, hát De hogyha az egyáltalán nem elejét, nagyobb cég. hogy arról beszélsz, hogy elejétől... Azt mondom, a HTC Vive az elejétől fogva HTC Vive volt. Ja, igen, az igen. És az emiatt úgy igaz. mondom, hogy úgy, hogy meg alapjáton megvolt már az, hogy előtte kijárt az ösvényt az Oculus, ezáltal azt megnézték, jó, nagyjából ezt kell átdolgozni, átdolgozták, felfejlesztették,
úgyhogy nem lehetett róla tudni, és plusz még hozzácsaptak egy konzolt, ami vezeték nélküli, ami már megjegyzem, ez a technológia tök régóta létezik, Nem és konzolt, eszközt, kezelőt. Mondjuk akkor inkább ezt. eszközkezelő, de amúgy ez egy konzol bassza meg, mert egyébként Nem van tudom. rajta gomb, ugyanúgy, és azt kell nyomkodnod hozzá, hogyha fegyvert akarsz váltani, vagy lőni akarsz vele, vagy bármi ilyesmi. Igen. És ezt már arra tudom mondani, hogy az most kivételesen kicsit termékmegjelenítés jellege, az Xbox 360-nak a wireless controller a kormány konzola. Yeah, igen. Az Nálad ugyanez jó a hang? kb. Idézőjelben. Szabi, nálad jó a hang? Nálam jó minden hang. Akkor viszont én is egy picit beleszólok, mert Jó, de ezután viszont már váltsunk témát, mert még van 2 téma, amit szeretnék megbeszélni, ebből egyiket írjuk, úgyhogy... Jó. Oké. Viszont csak annyi, hogy lezárva ezt a dumát, szerintem azért jó, hogy most 2 külön ilyen nagyobb dolog van, mint hogy ugye itt a HTC VR és a rendes, úgymond kitalálja az ötlet feladója az Plusz, Oculus, igen. mert hogyha az embernek van az ember egy versenyben van, jobban teljesít, és az azt Ezt jelenti, mondtam. igen, ezt mondtad, és csak azért szeretném ezt még kiemelni, mert nézzetek olyan emberekre rá, például ott az EA, minden évben kiadnak egy picike ilyen hangya kaksinyi darabot, úgyhogy szinte alig fejlődik a játék, de minden évben kiadnak annyit, és mindenki megveszi ezt a hülye fifát. És én is megvettem, és mindenki Én meg nem. fogja Én megvenni. én nem szeretem a FIFA-t. Jó, az más kérdés. Ez más kérdés, mert én sem szeretném. De bennem volt az, hogy akkor meg amúgy is szerettem, meg imádok játszani a haverokkal sokszor, és így úgy voltam vele, hogy megveszem, de amikor megint rájöttem, hogy csak annyit adnak bele, mint előző évben most, hogy szebben mosolyog a karakter, amikor a saját himnusza szól, akkor Igen. nagyjából azt éreztem, hogy át vagyok överve. És képzeld el, hogyha ott lenne a 2K, hát így lehet mondani. Mondjuk a 2K. 16 az sokat fejlődött, mert ugye benne Igen, van ez a mert Street, mert az sokat fejlődött, és képzeld el, hogy ők, a 2K, az úgy csinálta meg a játékát, hogy figyelt a vevőkre. És ez a legnagyobb. Tehát, hogyha valaki konkrétan egy játék kiadó, aki úgy ad ki a játékot, hogy tetszette az előző rész, és hogy mit tartsanak meg belőle, konkrétan, hogyha így áll és megkérdezi az embereket, mint amúgy Androidon szokott lenni, akkor azt mondom, hogy ez igen. Valaki jól ad ki játékot, de hogyha úgy van, hogy kiadják szinte ugyanazt a játékot, csak szebben világít a nap, és látom, hogyha igen, pedig lehetne sokat újítani. kavicsos a térdem, meg hogyha kibágzódik a fejem a földből, és az a játék, hogy this is just a feature, Igen. akkor, meg hogyha mindenkinek az a neve, hogyha nem tetszik, meg mindenki azt mondja, hogy nem tetszik, ne játsz vele, akkor az nem azt jelenti, hogy ez egy olyan játék, amit mindenkinek adnak. Az a lényeg, hogy tudjál vele játszani, és hogy azok, akik eddig megvették, azok úgy jöjjenek le elé, hogy azt a jó büdös, nem tudom mi, hogy ez iszonyat jó játszani. Nekem ott van fent a FIFA 15-nek a CD-je, és a hülyébb helyre el van dugva, mert annyira rossz játék lett a többi képest, és annyira nem fejlődött az egész, hogy látni nem akarom. Konkrétan most... Viccen belül, de most tényleg igazából ezt most viccként mondom. Bocs. Hogy a FIFA-ban azért én azt újítanám be, hogy nagyon reális legyen, hogy el lehessen esni. Tehát, hogy ilyen megnyomsz egy gombot, és akkor így magától elesne. És így tettetni az Tudod, mi esést, lenne és jó? várjál nem, és hogyha közeledben van akkor, és meg visszanézek a kamerán, és úgy tűnik, akkor ugye hát most ez egy csalás. De ez egy feature. Meg azt, hogy le lehessen fizetni a bírót, de csak ugye néhány bírót lehetne. És csak bizonyos pénzzel. De ez csak a story módban maximum. Hát Igen. jó, igen, az csak a story módban. És tudod, mi lenne a még jobb ennél? Hogyha belevezetnék a HTC VR-t. Jaj, És hogyha még belevezetnék, nem. A FIFA az Nekem- nagyon nem olyan. tudom, de nekem Hát- hihetetlenül tetszene, mert én amúgy is szeretek sportolni, és nézzétek meg, mondjuk
Jó, adott ahhoz még ember nem mindig járunk szeret ott spórolni. Meg a igazándiból, FIFA, de... meg akkor az nem FIFA lenne már, mert a FIFA Meg az akkor mindig az is nem egy ilyen FIFA lenne, de akkor ne is azt mondjuk, hogy FIFA-ba tegyék bele, hanem tegyék bele egy és sport sportos játékba, szimulátorba, akármibe. Egy focis játékba, hanem igen. bármibe szinte, vagy meg egy BF4-be is beletehetik, nekem teljesen mindegy. Tudjátok, volt az a kis szerkezet, amiben bele kellett bújni, egy bugyi Igen. nagyjából, és ezt egy helyen tartott, egy ilyen alsónadrágszerű, Igen, pelenka, én tudom, akármi, azt nevezhetitek láttam. bármilyen, bele kellett bújni, és Mindegy és ilyen futhattál. babajáróka. És igen, konkrétan olyan volt. És szerintem az hihetetlenül jó lehetett volna. És én használtam is volna, hogyha Lehet volna rá pénzed. nem, hogyha jól meg lett volna csinálva. Mert konkrétan az volt, hogy futottál és nem érzékelte. Képzeld el, hogyha ez konkrétan teljesen fel lesz újítva és használható lesz, hogy belebújsz és tényleg elkezdhetsz futni, és ott lesz a kezedben a fegyver, és te érzed, hogyha lősz, mert vissza fog rúgni, és HTC VR lesz rajtad, és konkrétan te leszel a játékos, és nem a játék lesz előtted. Igen. Na, akkor azt mondom. Mert igen, fasza így a monitor előtt ülni, hogy nézd milyen szépen ott futik a narancssárgában az ember, de hogyha felhúzod a szemedre és konkrétan ott lesz a szemed elől, ahogy elfutnak előtted, igen, szemed előtt, bocsánat, és érezni fogod azt, hogyha ki fogják rántani a nyakadat, meg hogyha Az hátulról nem legjobb, belicúrnak azt érzem. késsel, mert én még azt is el tudom képzelni, hogy megnyomnak egy ilyen pisztonnal hátulról, egy ilyen nyomó eszközzel, megnyomnak hátulról, hogyha Hát vagy egy készülnek belé. kis rázás elég egy impulzus. Igen. Vagy ilyesmi. Jó, de most már a VR tényleg hagyjuk. Jó, hagyjuk, mert- azért most felhozok egy olyat, ami kicsit sedek, mint egy nagyon kicsit maximum, és Igen. utána a végére pedig a te bluetoothos felhallgatód majd. De most előtte a kedvenc filmek, sorozatok és Godavnak animék. Tehát, hogy erről néhány szót. Íme. És mivel én tudok a legtöbbet, én maradok a végére, úgyhogy kezdje mondjuk Krisz. Vagy az a Skoda. Ö, Szerintem kezdeném én, Jó, akkor jó. Jó. mert én kifejezetten sok filmet néztem és iszonyatosan nagy sorozatos vagyok, tehát hogy nem. Szóval Igen, tudom. én vagyok az, aki annyi filmet nézett meg, szóval megvan nekem a Star Wars, az összes epizód, mármint hogy az összes részt láttam nagyobb filmeket, van 2-3 film, amit azt mondom rá, hogy ez igenis, hogyha lehet, akkor még ma nézzétek meg, mert nekem annyira tetszett, például ott van a Charlie, arról majd küldök biztos, mármint hogy Nem is fogok hallottam írni róla. róla. Charlie, vagy nem Charlie, Chappie, bocsánat, Chappie. Ja. Igen. Ott a Carol, nem tudom láttátok-e, Nem, én láttam. egyiket se. A Chappie és a Carol, valamint ami még vicces, de azt mindenképpen ilyen gyerekkel, meg unokával, meg ilyesmikkel. Mondjuk unokával nekünk könnyű lesz, szóval gyerekkel is, gyerekkel, tehát- meg ilyen uncsi tesóval, ilyenekkel nézzétek meg. Szerintem a Pixel. Tehát, hogy az nem azért volt jó, hanem az fasza volt, hogy így beültünk Hallottam, közösen, és de így, rohadtul nem láttam. Mindegy. hát figyelj, pénzét nem feltétlenül éri meg, de nagy élmény beülni. Tehát egy videótékából ki lehet szedni. Igen, egy Ja, online egy videótéka olyan- az Egy piros videótékából, igen. N betűvel kezdődik, és maggal Majdnem végződik. beszéltem, hogy hát mégis piros a logója a régi, mindegy. Mindegy. Szóval igen, Oké. Jó, akkor Krisz folytassa valaki, aki Godav én mondod, most vagy szépen el fogom mutolni magam, hogy köszönöm. Godav mondod, vagy mondjam? Mondom szívesen. Mondjad. Ö, hát elég sok filmet láttam már én is azért. Voltak azért pár sorozatok, amiket mondjuk nem fejeztem be, mert én azért az vagyok, hogy elkezdem általában és nem fejezem be a sima sorozatokat. De én animés vagyok, és az anime sorozatokat azt nehezen tudom abba hagyni. Igen. Az tényleg olyan számomra, mint egy másik embernek, mondjuk a normális. Siba, hogyha hallasz minket, és csak lemutatod magad úgy izébe. Jó, akkor jó. Tehát most ő hall minket. Ja, látom. De amúgy igazándiból én nem ajánlok úgy
semmit, mert én azt mondom, hogy mindenkinek más az ízlése, más a felfogása, meg más a korosztály. Mert most például én másképp fogom értékelni azt a filmet, amit mondjuk ti ketten. Igen. Vagy, vagy mondjuk egy 30 évvel idősebb Igen. bácsi. Nálam bácsi. Igen. Ja. Hát jó, igen. Nálam az van, mert most ugye én azért nem vagyok olyan, mint a legtöbb fiatal, mint hogy velem egykorú, tehát nem vagyok Páva, nem vagyok Swag, nem vagyok Yolo, nem vagyok semmilyen izé. Hogy jó, hogy még szveg nem vagy. Jó, tehát hogy konkrétan én a jó barátokon nőttem föl, tehát így nem is olyan 9, hát én Szóval akkor te már fiatalon megöregedtél. Igen, mondjuk azt. Ja, hát azért nem olyan nagyon öregség. De, tehát, hogy én nem az így, hát azt így jártam anyátokkal is végignéztem, az is tetszett, de azért még mindig azt mondom, hogy a jó barátok sokkal Mondjuk azt jobb. végignéztem, az így jártam anyátokkal, és nekem az jobban Nem a tetszett. legutolsó De amúgy résznél ugyanazokkal a akkor se lehet poénokkal azt operált tulajdonképpen. Figyelj, nekem jobban tetszett sokkal a Mi ugyanúgy volt jó- benne egy jó- perverz, jó, várjál. ugyanúgy volt benne Igen, két pár, várjál. akik Csak a összejöttek, jobban- ugyanúgy lett gyerekük. igen. Kb. Egyrészt ugyanazokkal az, hogy operáltak, kopi. csak annyi, hogy... Egyrészt az, hogy kopi, másrészt De az, mindig hogy van mégsem kopi. az. Jó, igen. Nem is baj amúgy. Csak azért Csak tetszett ők a jó a- barátok, vagy azért tetszett jobban a jó barátok. Mert oké, hogy valakinek tetszik. Jó, azt mondom. De nekem nem tetszett benne az például, hogy hát, tehát a jó barátokban nincsen ilyen ö, alkohol nagyon, tehát ilyen nem ez a nagyon leisszák magukat, meg konkrétan ott a nőcsábász az nem egy érzelmi roncs, tehát mert konkrétan az a jó a izébe, így jártam a nyátokkal szinte. Meg hát Az az érzelmi pályán- roncsot, az Várjál most Ja, annyit... ja. Várj, kérlek egy pillanatra. Csak annyit mondok, hogy a perverz az amúgy ott az így jártam, vagy mi az a izébe, jó barátokba. Igen. Nem olyan Ott ő pervers. külön kapott később saját sorozatot. Tudom, az nagyon béna És lett. akkor kiderült, De az hogy nagyon béna milyen... lett. Hát igen, mert nem úgy alakították ki alapjáraton. Igen. Hát őt. azt nem is szabad belevenni. Az nagyon béna lett. Meg a perverzről sosem szabad elviekben. De az nem is annyira perverz, vagy ő nem is annyira perverz ott benne, mert oké, nőcsábász, de ő tök normálisan csinálja. Tehát, hogy ő nem olyan, hogy ott Igen, de dicsekedik vele, itt hogy 100 csajt egyébként... megdugott, vagy 200-at, bocsánat, és itt hanem ő ilyen tök normálisan csinálja. Igen, de ez ilyen... Ez is maga hogy is mondjam, kineveti saját magát kategória. Most a jó barátok utolsó szó, ami nagyon-nagyon tetszett benne, azok az eredeti poénak, amit sehol máshol nem láttam soha az életben, az nagyon jó. Tehát nagyon eredeti poénok vannak benne. És legtöbbször üt is, és az bármikor, tehát már ha 10-szer nem láttam végig mind a 10 évadot abból a sorozat, nem, bocsánat, inkább azt mondom 5-ször, akkor egyszer se. Tehát nagyon sokszor láttam. Így, még kívülről fújom, de akkor is tudok rajta nevetni. Másrészt sorozat az a Breaking Bad, ami nagyon jó, a Sons of Anarchy, a Trónok harcát nézem most, a Doctor Who, ami szintén az nagyon-nagyon jól meg lett csinálva. Tehát ezeket végignéztem. A Trónok harcát még nem, azt most nézem. Úgyhogy ja. Ja. De a Breaking Bad az tényleg nagyon jó, azt nézzétek meg mindenképp. Oké. Az a legjobb sorozat a világon még mindig. Persze. Mindenki ezt mondja a saját kedvenc sorozatára, de mindegy. Jó, akkor szerintem a legjobb, így már jobb. Így már helyes, köszönöm szépen. Szóval... Körülbelül szerintem erről csak ennyit lehetett beszélni. Igen. Akkor Ja. viszont... Gyere vissza. Kell a Zozó. bluetooth-os Itt fejhallgató. vagyok. És Bluetooth-os felhallgató. Ja, hát én konkrétan, én ehhez Jó, ez tartozom majd is hozzá szólni. tudok szólni. Igen, ehhez hozzátetsz. Igen, mármint ugye a fő témához mindenképpen. Én Majd ugye meglátod. tegnap jöttem haza Erdélyből, és nekem az odautam, ugye az általában 7-8 óra. Vagy ez egy ilyen nem feltétlen kellemes, főleg hogyha így nézel ki a fejedből, mert van amikor csak azt lehet csinálni. Nagyon zugok? Nem. Jó. Minimális.
Szóval konkrétan egy uncsi út az egész, hogyha 7-8 órát végigülsz, és és ugye hát én vittem magammal mind a két eszközömet, a bluetoothos fejhallgatómat és a fülesemet is, és igazából nekem csak azért van egy bluetoothos felhallgatóm, mert nekem a telefonomban rossz a jack kábel, nem tudja a jack dobozom. Azt mondjuk Hát nem jó. hát ez nagyon ez nagyon rossz konkrétan. És konkrétan azért vettem, mondom 6 óra kibírja, meg hát ugye már karácsonyra kaptam nagyjából, és úgy voltam vele, hogy 6 óra, teljesen mindegy, hogyha max valamennyit nem fogok tudni vele hallgatni, és kész, ez van. Konkrétan ugye a leírása is arról szól, hogy 5-6 órát tud menni. És ugye az ember mindig azt gondolja, hogy 5-6 óra persze, akkor csak így 4 órát, és sose volt még, hogy ilyen teljesen kihasználtam volna. Hm. És nekiültem az útnak, de hát már úgy ültem fel a buszra, a mikrobuszra, mert ugye mikrobuszra mentünk, hogy nekem már az be volt kapcsolva. Meg ugye én amúgy is nagy rádiós vagyok, stb. És, Közben dob már be a linket. igen, mindjárt be fogom dobni. Doksiba, és akkor beteszem majd később leírásba, amikor Jó, lesz. megkeresem, pillanat. Szóval én amúgy is úgy voltam vele, hogy most nem tudom végig hallgatni a podcasteket, amit hallgatom, ez van. És konkrétan az történt, hogy mentem, és amikor nagyon furcsáltam, már eltelt ilyen 6 óra. Mondom, hogy meddig fogja még ezt tolni, gondoltam, hogy kipróbálom, de ugye én nem annyira hangosan hallgatom a zenét, mégis kell neki a csatlakozás, meg minden. És úgy voltam vele, hogy mindjárt lemerül. 1 óra múlva úgy voltam vele, hogy hát még mindig nem merült le, odaadtam a tesómnak, hogy ő is zenét szeretett volna hallgatni, és még mindig nem merült le, és úgy voltam vele, hogy jó, akkor megnézem, hogy mennyit, és körülbelül 10 órát hallgattam, úgyhogy már vége volt az útnak, és éjszaka még meghallgattam azt a 2 órát, amit szerettem volna amúgy is hallgatni, és úgy voltam vele, hogy nagyon furcsán sokáig bírja. És tudod, benned van az, hogy nagyjából 5 órát fogja bírni, és így mondta 10 órára nagyjából, és egy 10 órát tudtam vele hallgatni, ami nekem nagyon nagy meglepetés volt. És csak azért tettem be ezt a témát, mert hogyha akartam volna, akkor viszem a másik eszközömet is, ami ugye a kábeles. És azért hozom fel ezt a témát, mert szerintetek mi az, meg milyen az, hogyha kábellel hallgattok, vagy hogyha valami kábeles megoldást használtok, vagy pedig milyen a wireless. Mert nem tudom, hogy ti hogy vagytok vele. Figyelj, a Mert kábeles... ehhez szeretném a véleményeiteket. Ezt mondom is, minél rövidebben. A kábelesben az ilyen pro-kontra, tehát a kábelesben az a jó, hogy mindenképp nem szakadozik, hogyha nem rossz a kábel, értelemszerűen, vagy a dugó, a jack dugó. Tehát nem szakadozik egy kicsit se, olyan messze eltetted a kábelt, amilyen hosszú, viszont zavarni tud azért néha egy kábel, hogy ott van. A bluetoothosnál pedig az lett baj, ezt most nem tudom, mert nem nagyon használtam bluetoothos fejhallgatót vagy fülhallgatót, hogy tök mindegy. Ott annyi lehetne probléma, hogy talán akadozik, hogyha nagyon rossz, de valószínűleg a tiéd nem akadozik, mert biztos nem rosszat vettél. Tehát, hogyha csak kicsit, akkor ugye jobbat kell venni, és akkor sokkal jobb. Tehát ilyen szempontból szerintem a bluetoothos az jobb. Én inkább Na, akkor most én szólalok meg. Szóval én is hozzá tudok ezt szólni, és én is már tapasztaltam ugyanezt, hogy a saját fülhallgatómmal, hogy tovább bírta, mint ahogy elviekben nekem ráadásul 4 órát kellett volna csak bírni az én bluetoothos fejhallgatómnak. Mm. Azt várjál, most megnyitottam a linket, ez $13 ez a izé. Konkrétan? És megért, és teljesen jó működik. Hihetetlenül megérte, de hajong oda volt, hogy mondja végig, Jó, mert bocsánat, aztán később. Szóval, és nekem 22 órát bírt. Az igen, az is szép. Okay. De úgy, hogy jó, persze kihagytam egy 10 órát, mert utána lefeküdtem, mert ilyen késős délutántól kezdve nagyjából 10 órát hallgattam, és utána
Befeküdtem, mert már odaértünk, meg ilyenek, és akkor másnap szint újból 10 órát végighallgattam, de folyamatosan használva volt, és nem csak úgy egyszerűen, de mindegy, nem is, nekem is tök fura volt ugyanilyenez. Igen, De igen. mondjuk nekem egy elég drága volt ahhoz képest, és egy elég szar minőségű fülesről beszélünk idézőjelben. Igen. Én halkan hallgatok zenét. És ugye bedobtam, és amit ugye most láttok, az ugye nekem Kínából jött, és az nekem 15. Nem, 15, ez izéből jön, nem? Vagy ja nem, Ships nem. from China, bocsánat. De lehet, Nem, jöhet nem. izéből is. Vagy te a kínait rendelted, mert jöhet Igen, de én Magyarországról. kínait, mert ingyenes volt, és csak azt tudja Magyarországra Ja, jó, deliverelni. akkor én is azt rendelem majd. Az a És 13 dolláros? Az az olcsó? hát nem úgy kell, hogy mármint hogy színet kiválasztod, de igazából ugyanaz, szóval. De És ugyanannyi, Kínából. Kínából Tehát, hozod. hogy ugyanaz, de a színtől függ az, hogy mennyivel drágább. Nem, hogy Jaj. honnan hozatod. Ja jó, hát akkor Kínából a legolcsóbb gondolom. Igen, Akkor- és Kínából húzatod, Akkor és ez nekem nem mondjuk Isten. kifejezetten, hát igen, kifejezetten hamar megjött, és ugye ez 15 dollár nekem, tehát hogy én nagyjából 5000 forintnál nem akartam többet rászánni, és most igen, van. nem márkás, viszont én halkan hallgatok zenét. És olyan, tehát hogy ugye nekem megvolt pár alapzene, amit így is úgy is meg akartam vele hallgatni, és furcsa volt, mert voltak olyan dolgok, amiket nem hallottam, és így halkcín, meg ilyesmiket hallottam, és furcsa volt, mert hogyha ugye halkan hallgatod, akkor nem az, nincs benne az, hogy recseg, és akkor nem arról szól, hogy hanem ugye mindent szépen kihallasz, meg Ez nem hallasz teljesen mindent igaz, belőle. ez a minőségtől függ amúgy, Ez hogy igen, milyen ez a... minőségtől függ, de olcsóbbaknál halkságot azt ezzel tudod visszahozni. Hát nálam úgy van, hogy általában a füles az, mint ugye a fejhallgató az fel van téve maxra, és telefonon egy ilyen 10 per, meg 15 per ilyen 3 nagyjából. Jó, Meg én én általában amúgy, szeretem ordítatni a zenét a igen. fülembe, mivel hogy... Mivel hogy neked már Hát... alapból se jó a füled, gondolom. Én, hogy Nem, fullos a fülem. Fullos? Aha, hát nekem kell az iskola miatt, vagyis a volt iskolám miatt kellett Bőrszínű. fülészetre járni, és Aha. megnézték, és azt mondták, hogy figyelj, neked túl tökéletes a füled. Az menő. Állítólag egy 4 évesnek a füléhez való szintjén van az én fülem. Állítólag. Hogy annyira nincs Károsodva. károsodva, jaja. Ez menő. Ez tök jó. Ez jó. Na és amit akartam ezzel kapcsolatban mondani, hogy hihetetlenül meglepett, és nagyon nagy szerencse volt, és nagyon örültem annak igazából, hogy ennyire jó példányt hoztam ki, és példányt, hát ezt így vicces mondani, de hát így van. És tegnap még azt is kipróbáltam vele, hogy milyen mert amikor hazajöttem, még éppen be volt állítva a fejhallgató, ugye, hogy működjen, és hívott valaki, és kipróbáltam azt, hogy milyen, hogyha rajta van a füles, és mert a fülesben van egy built-in mikrofon, és, Tényleg? és, Ebbe? és így igen, van. Képzeld el. Azt megveszem. Valamikor hozzunk össze egy találkozót, mert hogyha még nem érkezik meg a tiéd, akkor megmondom, hogy miért volt 31 ilyen nap. jó választás. 31, 20 Hát igen, nálam mondjuk 12 alatt megérkezett. Na jó és van, akkor most rendelem hihetetlenül is. jó. Akár, hogy Ah. nincs ennyi a kártyám, mondta, mindegy, rendelem. De amúgy tényleg, én úgy vagyok vele, hogy aki ebben most beleugrik, és van 15 dollárra rá, hihetetlen Most nagy. már Viszont kevesebb, mert ugye arra vigyázz, hogy akkor többet nagyon furcsa lesz kábelhez visszatérni. Mert én Ja, amúgy nekem figyelj. nincsen bajom a kábellel. De itt van 4 kábel az asztalomon, ezt és már géphez nem zavar. lehet használni, gondolom. Mondjuk, ha Figyelj, hogyha van a géphez veszel egy van a bluetoothos- gépen, mert van Bluetooth Hogyha géphez veszel egy bluetoothos USB-t, akkor lehet. De azt hiszem van is, ami Bluetooth rajta egy alapban. Mindegy. Akkor meg lehet. Tehát, hogy laptophoz is működik, kipróbáltuk. Jó, Tökéletes. aztán mindegy. Szó- Szóval Jaj, nekem ez instant buy szerintem, és hogyha még hadd legyen egy picikét ilyen capi show, mert annyira jó dolog ez. Betettem még egy linket a hifi setupomhoz, mert igen, úgymond van egy ilyen hifi team, ami azt jelenti, hogy anyum... Aha, nem hifi, az nem AliExpressről van, Ja. ugyanúgy egy bluetoothos tartozik, az amiatt van, mert ugye nekem rossz a jack, amit mondtam, Igen. és mindenképpen akartam egy ilyet külön is, hogyha már hifi-hez szeretném használni, vagy pedig ahhoz, hogyha mégis visszatérnék ezekbe az agybadugós fülesekhez, hogy legyen jackhez is. Szóval, Igen, azt még megkérdezem, Érted? ez a füles, ez kényelmes? ez a fejhallgató? Fejhallgató.
először furcsa, mert nyomja a fejedet, de aztán De így... megszokja, és Igen. kinyúlik, és Mekkora ez, tökéletes. hogy rámegy a füledre, vagy úgy? Mármint, hogy Várj egy picit idehozom. mert ugye... Jó, ezt megvan, még visszam. Jó. Konkrétan, várj egy picit, már most két fejhallgató van rajtam. Szóval, igen, rámegy a füledre, és egy picikét mondjuk nekem alapból sincs kicsi fülem, de egy picit kilóg, de csak alul, de tökéletes. Ja jó, hát még nekem sem nagy kicsi a fülem, de akkor jó, ha kényelmes, És akkor... itt van a kezemben, és ugye össze tudod hajtani egy csomó felé, és hívást tudsz vele engedélyezni, és Igen. Akkor, Szóval- akkor tényleg kényelmes teljesen. és igen, kicsit nyomja, az tölteni nem kell, látszik. 2 óra alatt teljesen fel van töltve, mondjuk én úgy szoktam, hogy hogyha már töltöm, akkor a többivel együtt, és ugye van rajta a mikrofon, ezt mondtam már, tudod úgy használni, hogyha lemerül, akkor tudod úgy használni, hogy külön jack csatlakozóval, mert jacket is küldenek hozzá, és belemegy microSD is. Ja meg külön rádió van hozzá, szóval fasza. Szóval telefon nélkül is működik, meg minden nélkül. Az tök jó. Azt És- megnézem még, hogy, mert ugye itt belementem, vagy Kínára mentem, és nem írja, hogy... Ja de, free shipping, bocsánat, itt van. Free shipping. Nem találtam meg eddig. Máshogy nem is venném, őszintén. Igen. Ja, ez nem is szállít ide, ez se, jól van. Szóval csak Kína, de Kínából jöjjön. És ugye amit mondtam, hogy rendeltem ezt a másik kis kütyüt, ezt a receivert, ezt a ugyanúgy Igen. zenét, meg mindenféle podcastet lehet vele hallgatni. És Például Magyarország az értelmetlen leghallgatottabb pénteket? podcastjét is ezzel hallgatom. Nem tudom, ki lehet-e mondani a nevét, Nyugodtan. szóval a podcastet. És ezzel hallgatjuk, úgymond itthon a családba. Mert ugye hifin hallgatom. Ami És azt családot jelenti- hallgatja, vagy mi? Hát nagyjából Az igen. tök jó. Az jó. Anyummal együtt hallgatjuk. Apum általában nem hallja, nővérem sem, szóval anyummal hallgatjuk. Meg hogyha zenét hallgatok, akkor általában kivezetem hifire, de már mióta beszélek erről a hifiről, és meg mindig nem tudjátok, hogy van, meg mint van. Ez Jack. a hifi arról szól igazából, hogy anyumék, meg anyumnak nagyon igazából amikor még elkezdődött ez a hifi, meg az ilyesmi, akkor vettek neki egy ilyet. Akkor kapott egy ilyet. És Igen. ők nem igazán használták, meg ugye hát már... Mert hány éves? Azt hiszem... Hát legalább jó idős. Aha, de jó recsex, az Igen. a lényeg. Na mindegy, de az a lényeg, hogy nagyon idős már maga a hifi. És már mióta fent volt anyumnak a polcán, és nem használta, stb. Csak ott volt porosodott, és megkérdeztem tavaly, nem tavaly, most talán ilyen januárban megkérdeztem, hogy nem kaphatom el meg, mert ő nem használja. És mondta, hogy ha működésre tudom bírni, akkor igen, de hát olyan volt, hogy a kábel az mindenen alatt volt, meg ki volt húzva, szóval konkrétan újra kellett kábelezni, de ez nem egy ilyen nehéz, csak van egy ilyen fő modem, mindjárt berakom, hogy milyen fajta, van egy ilyen fő lap, egy ilyen, tudjátok milyenek a hifik, és mellette Igen. ilyen a 2 hangfal. És használtam, meg megnéztem, hogy milyen is, és így azt gondolom, és így néztem, meg szétszettem, hogy poros, aztán kiporszívoztam, stb. És néztem, hogy ahhoz képest, hogy milyen régi, mennyire nem lett ilyen rossz, mert tudjátok, amikor valami régi, akkor tud ilyen iszonyat rossz lenni. Biztos Jó. meg volt, amikor elővettétek az első telefonotokat, hogy hát ez ennyire szar. Nem. Nem, én nagyon örültem az első telefonomnak. Nem az, hanem amikor újra elővettétek. Jaj, újra elővettük. Igazából Én nem az nem jutott... tudtam ezt tapasztalni. Én nekem Nem? nem az jutott eszembe, hogy ez ennyire szar, az jutott eszembe, hogy ez tök jó retro. Meg Igen, Nagyon... nekem is az jutott először eszembe, aztán eljöttem, hogy akkor mennyire szerettem, és így most ránézek, és így vigyétek. Viccelsz, hát én elővettem azt az autós játékot, amivel nagyon sokat játszottam azon a telefonon, az egyetlen játék, ami lent volt rajta. Igen. De az nagyon jó. Hát, ja, nekem is megvannak ilyesmi dolgok, de arra gondoltam, hogy mennyire recsegni fog, rossz lesz, és ahhoz képest, hogy ezt erre gondoltam, nagyon jó a hangja, csak annyi kellett, hogy kellett egy AUX-os kábelt vegyek hozzá, ami meg nem volt nehéz, csak meg kell találni, és kellett hozzá ez a receiver, és konkrétan van egy körülbelül ingyen, hát 500 forint,
Mert mennyi volt? Azt hiszem 3 dollár volt. Igen, 4 dollár 33. 4 dollár 30, jó, akkor az 5 dollár, meg még körülbelül 500 forintért, sokat mondok, de vettem 500 forintért egy ilyen AUX-os kábelt, és van egy ilyen bluetooth-os szettem, egy hifivel nagyjából, TV-be. 1000 forintból. Nem 1000 forintból, hanem 2000 forintból. És hát nem azt mondom neki, hogy tévébe, hanem azt mondom neki, hogy hifi kapcsolj be! Igen. De- És amúgy milyen nem. telefonod van ehhez a Az bluetooth-os igazság, hogy cucchoz? nekem már egy öreg telefonom van. Akkor és jó, már ennyit nagyon... akartam tudni, hogy nem egy ilyen, nem mondjuk iPhone, hogy csak iPhone-nál működik, tehát Nem, tehát hogy ez nem olyan. Ez azt hiszem, bármivel működik. igen. Igen. És konkrétan az volt bennem, hogy nem várok sokat, és iszonyat sok jött, szóval ez Jó, hát akkor én nekem ezt meg is megérte. rendelem tulajdonképpen majd ma. Mert ma van Hát- az utolsó, hogy 34%-os leárazás van rajta a Min? fejhallgatón. Ja, a fejhallgató is, meg A van egy másikon is van 15%. 15%. Hát a fejhallgató az nekem konkrétan az volt, hogy kipróbáljuk milyen lenne, és nem az, hogy kipróbáljuk, hanem megkaptam szinte az egyik legjobb. Hát ez 4000 forint, az nem kidobás, tehát Hát igen, 15 de dollár. meg olcsóbban kapod meg, mint én, azt hiszem. Igen, mert te 22-ért vehetted körülbelül. Vagy 20 Nem. vagy 15. Nem. Hát most 15 dollár, úgyhogy Várjál, mindjárt megnézem, hogy- 34%-os leárazás. 4500 in USD, megnézem hány. Körülbelül én 16 dollárja vehettem. Szur. Lehet. Gondolom nekem is ilyen leárazásban volt. Még ha nem megyek rá egy China, akkor... Ja igen, mert én 15-ös veszem, de van 1371-ért, csak az ugye nem szállít ide. Én Ja. is 15 ér vettem. Igen, Most néztem 15. meg. Hát jó. Hát Jó. Szóval miután vége lett a termék megjelenítésnek, nem, hát most ez csak így nagyon... Ezt szerintem le is teszik leírásba, ez nagyon-nagyon Hát jó. persze. Remélem. Hát nem azért, de konkrétan tényleg az volt, hogy meglepődtem. jó, persze értem, nem most azért azt mondtam. a fenei lesz ilyen 2 vevője, és aztán abból a 30 dollárból meg fog Ez élni. kiderül, Mondjuk nem, úgyhogy ha ezt betesszük izébe, hashtagbe, vagy nem hashtagbe, mindegy, ilyen cédulába, Leírásba. hát nem, hogy cédulába betesszük, hogy fejhallgató ajánlás, akkor szerintem rohadtul meghallgatják Ja, ja. ezt a podcastet, és akkor meg tudják. Hát De max lehet egy olyat küldeni, hogy ráírok a csávónak, hogy ez nagyon hallgatott podcast, tudod, nagyon Igen. hallgatott podcast, Egy- és aztán Egy nézővel se, még mert most veszük fel még az elsőt. Nem igen, baj. szóval igen. mindenki Na. kezdte. Igen, Godav. Jó, már Igen, kezdek szó- Na rá viszont szokni. most már hadd beszéljen Godav. Szóval igazániból szerintem nagyjából mindent kibeszéltünk. Jó, egy dolgot még hagy, mert ugye mondtad, Zozol, még az adás előtt, hogy az iskolaváltásról nem beszélnek kezdésről, de az, hogy milyen volt Jó. az előző iskola, arról beszélhetnénk, mert most az a nyár, ugye az mégis nem, hát még közepe. Tehát, hogy milyen volt az előző iskola, és ugye erről még a Godav is tud beszélni, mert hát ő is most ment el gimibe, mi meg általánosba, tehát na. Jó, ez relatív, mert nekem több sulim volt, mint nektek eddig. Jó van, na. Igen. Nem is egy, hát kettővel többet volt már gimibe, kettőbe mentél, mert volt egy között. Mindegy, bonyolult. Nem annyira. Mindegy. Na mindegy. nem. Szóval kezdjük el. Jó, hát figyelj, én azt tudom mondani, nagyon jó volt mindenképp, tehát igazából nem volt, hát jó, ez nagyon jó túlzás, de nem volt rossz, így ez a 8 Ja, év. iskola nevét nem mondjátok. Jó, persze, hogy nem. Tehát, hogy ez a 8 év, ez nagyon, A tápió szecsői. tehát ez 8 év ez jó volt, én visszahúzódó voltam, meg szerintem az nem leszek így a következő iskolában, mert már mostani osztálytársakkal felvettem a kapcsolatot, és a legszomorúbb, hogy amúgy, tehát hogy kevés, hát nem kevés a gamer, csak ilyen lolosok meg izések, meg amikkel én nem játszom, tehát ez a, ja. De nem ilyen így általános jártál. gamer, hogy mindennel játszik, de nem baj. Tehát a jövőbeli osztályom ez jó lesz. Én vagyok az utolsó, csak szólok előre. Jó. Akkor viszont átveszem a szót, mert nekem ötödikes koromban nekem hát eléggé olyan volt az osztályom, hogy ötödikes koromra így konkrétan arról beszélgettünk, hogy én innen elmegyek. De nyolcadikra konkrétan annyira jó lett, hogy tényleg az volt bennem, hogy nem igazán szívesen mennék el. Ennyire rossz És- volt a
Tehát ennyire szivattak? Ötödikbe tényleg, tehát hogy én voltam a gyerek, aki értelmes volt, meg így gondolkozott, meg ilyesmi, és hát tényleg ez volt. Velem is ez volt, de 8-ra elmúlt. Tehát, na. Nem azt mondom, hogy 8-ra elmúlt, de 8-ra egy konkrétan osztály közepévé én is ott voltam, és igazából nagyon jól kijöttek a dolgok, és én is nehezen hagyom ott, viszont a mostani sulim, mármint hogy ami az a sulim, amiben ugye most végeztem, az általános, az nagyjából 45 percre volt tőlem, szóval minden reggel 45 perc, és minden délután este Nálam 45 még 2 perc. perc sétával. Az szép. De azt Konkrétan tudni a kell. mellettünk lévő utca. Tehát egy-két utcányira van az iskola, tehát Viszont nekem ugye a 8-ra az körülbelül olyan konkrét volt a napirendem, hogy én minden nap konkrétan 8-ra értem haza nagyjából. ja, hát igen. Meg annyi plusz tudsz, meg annyi minden, tehát hogy nagyon zsúfoltak voltak, de aztán most már olyan lesz, hogy 2 perc deszkával. Te 2 kérdés, hogy az osztályodat, azt fölvetted-e velük a kapcsolatot? Persze. Vagy Ez konkrétan nem a a suli. régivel, hanem A az mostanivel. újjal. Igen. Konkrétan a suli találkozókat szerveznek Hát igen, a golyatábor az új mikor lesz nektek? azt hiszem, hogy április közepén. Április? Nem április, Augusztus, nem? augusztus. Tehát, na, azt jó Hónapokban mindig erős voltam kappa. Ja, meg amúgy persze mindenkinek vannak azért gondolom vicces történetei suliból. Tehát nálunk Persze. az egyik az volt, hát egyrészt az egyik tanárt, azt mindig úgy volt, tehát konkrétan tehát az egyik mondat, amit ott a tanártól, irodalomtanár amúgy megtanultunk, az az, hogy első vázlatpont, és mindenki rögtön rávágja ismétlés. Tehát annyira megláthatatlan. Első vázlatpont ismétlés, kész. Szinte minden óra így kezdődött, és az ilyen, jó, hát nem, azért nem sok óra, meg folyamatos, jók voltak azok az órák, meg főleg a 7-8, 7.-8-ban, mert folyamatosan csak beszélgetett velünk, meg mesélt történeteket a tanár, majd nő volt, tehát igen. És az nagyon jó volt, meg volt, hogy egy fizika órán, nem biztos, hogy dogát írtunk, de valamit csináltunk, és egyszer csak megszólal, de így decemberben az egyik gyerek, hogy esik a hó, és így mindenki kinéz, közben nem esik, de semmi. És de mindenki, a tanár is egyből kinéz. Hogy én egyetlen egy vicces dolgot mondanék el, és aztán nagyjából meg is lehet engem ismerni. Tudod van az, amikor vagy kémiából ki kellett számolni, hogy milyen sűrű az oldat. Igen, persze. Na, dolgozat előtt mindenki, konkrétan egy órával hamarabb jöttem be, hogy az egész osztályt korepletáljam ebből. És aztán ennyi, csak ennyit mondok. Júj. Mondjuk az szép, akkor kicsit különbözőek vagyunk, mert oké, én is jó, mondjuk én azt elmondanám egy nagyon, hát nem nagyon, de ilyen rosszabb tapasztalatomat. 5-től 7-ig nagyon-nagyon jó matek tanárunk volt, iszonyatosan szerettem a matekot, jó is voltam belőle. 8-ra az a tanár, aki volt, az egy alsós osztályt kapott, így elment tőlünk, valamint egy alsóban, és osztályfőnöknek. És megkaptuk azt a matek tanárt, aki, tehát konkrétan nem megutált, nem megutáltatta velem, de nem annyira szerettem a matekot a végére. Pedig előtte nagyon. De amúgy osztályfőnökből meg alsóba is a legjobbat kaptam, meg felsőbe is. Úgyhogy az nagyon jó volt. Mert nagyon jó volt. Tudjátok, van ez az új, a Segway, tehát a Segway, ez az ilyen menő cucc, mindegy. És ezt konkrétan behozta az egyik gyerek, és majdnem kipróbált az 50 éves tanárunk is. Tehát sajnos nem, félt, hogy elesik, de azért majdnem kipróbálta. Csak annyit mondnék az osztályfőnökökről, hogy amit megkaptunk felsőbe, 5-be osztályfőnököt, egymást szivatjuk ahogy csak lehet, mert annyira nem bírjuk egymást konkrétan. Az szép. Sőt, én most is egy jó osztályfőnököt kapok amúgy. Tehát most is ez egyik legjobb fej. Én jót kapok, én már megvan, hogy kit kapok, meg hogy ki az osztályfőnökünk, már most tudjuk. Meg a neve is ilyen kellemes. Nagyon sokat beszéltek jó, róla. várjál, most nem bajat. Viszont még valamit az osztályfőnökömről konkrétan. Jaj, ez sípolt ki, nem kellett volna mondjam. Nem, na, minden kisipam.
A vezeték nevét, mert mindegy. Tehát nem. Pont Béla. az a vicces benne. Tehát mindegy. Ö, Na, tehát az osztályfőnökömről még nem a, hát mondjuk a leendő osztályfőnökömről annyit, Tényleg hogy... sokat beszélünk, ember. Igen. De nem baj. De most tehát a leendő osztályfőnökömről annyit, hogy nagyon-nagyon... Ö, Humukli. nem, jó fej Kecske. tényleg, és a nővéremnek is ő volt az osztályfőnöke. És Jó, fiatal hát. is, tehát az első osztálya az a nővéremék voltak, és mi vagyunk a második osztály. Az előzőről meg most már tényleg csak annyit, hogy konkrétan volt egyszer, hogy meg akartuk szivatni az Ádámot. Tehát tudjátok, kiről beszélek, akit most csak Ádámnak hívhatok, de szoktunk Persze, vele hogy beszélni, Jóska. tudjátok. És mondjuk neki, hogy amúgy te felelni fogsz fizikából, és akkor én, de hogy fogok, ez hülyeség, de hogy nem, mondta, jó most mondom Ákosbá, tehát hogy mondta Ákosbá, hogy te felelni fogsz fizikába, és akkor dehogy is hülyeskedtek, kérdezzük meg Ákosbát, és olyan, de semmit nem tudod, kérdezzük Ákosbát, ugye, hogy felelni, de ez április esély volt amúgy, ugye, hogy felelni fog az Ádám fizikába, és mondja, igen, persze. Na jó van. Jó. Na most jötte. Akkor most gyorsan lepörgetem az enyémet. Általános... Értjük? Ez jó pörgetés volt szó szerint. Gimnázium, amikor átmentem a gimibe, 2 évig ott voltam. Na, az pacek volt. Azt bírtam, imádtam. Aztán Nem át miért mentél? kellett... Hát... Secret information? Itt-ott voltak ott abban a gimiben problémák, amúgy meg volt, amiben nagyon jó volt, de az a lényeg, hogy mivel hogy magánszervezet volt, megszűnt a támogatás, meg plusz magánszervezet volt, ezáltal nem kapott annyi pénzt se, és Tehát megszűnt. emiatt megszűnt az egész. Hmm. És emiatt át kellett nekem menni idézőjelben egy hét alatt egy másik iskolába. Teljesítettem egy hét alatt, sikerült átiratkoznom tényleg egy másik iskolába, Nice. amiben voltak ismerősök, meg nem ismerősök, és ilyen vegyes volt. Jó volt ott, meg rossz is, de végre azért túl estem azon a maradék 2 éven, mert azért nem olyan volt, mint az előtte lévő osztályom, akivel jobban Tudom, azt szerettem. mesélted, hogy az ilyen kri, az nagyon rossz volt. És most jelenleg a mostaniról meg nem tudok jelentkezni, mert közben én már leérettségiztem, És nem biztos, hogy felvesznek, ezt mondtad, igen. De már felvettek amúgy. Felvettek? Ja, És arról akkor tudok. mész izé? Nice, Az és mondjuk akkor nagyon így- jó, csak mert ezt nem mondtad, legutóbb még nekem azt mondtad, hogy lehet, hogy nem biztos, hogy felvesznek. De közben kiderült, hogy felvettek oda, ahol jelentkeztem, de... Bonyolult, mert közben én nem akarok menni dolgozni, de oda jelentkezni kell, erőlét, 10 év fizika, mindegy, ebben már nem menjünk bele, ez már amúgy se úgy jövő. gondolom, hogy ide tartozzon. Szóval csak ennyi. De igen. igen. Tök jó, hogy felvettek, az jó. Ja. Na, de úgy gondolom végeztünk. Igen, egy nagy Ezzel? hétnél vagyunk amúgy, de ebből majd ki kell vágni egy csomót, úgyhogy... Hát, ja, Körülbelül remélem legalább egy 20 másfél. percet. Másfél órás adás szerint. Na, hát köszönjük szépen a figyelmet, én Voda voltam, Kepi velem voltam. volt Kepi és Szabi. Jó, akkor sziasztok.